9. ének. Hova ragadtattam én könnyű pennámtól? Holott tanulhatnék Dédalusz fiától, kis készülettel indultam tengeren túl, kis elme ez, ki ír nagy atyám dolgáról. Kíván nyugodalmat vers és história, nem haragos mársál lakik múzsák fia, hangas dob, trombita Apollót nem híja, vers csinálásokról harcra s viadalra. Engemet pedig, midőn írom ezeket, márs haragos dobja, s trombita felzörget. Ihonhoz házamban füstölgő üszöget, kanizsai török, oltanom kell eztet. Mégsem tanácstalanul kezdtem munkámat, tudván ez dologhoz nagy tartozásomat. Nem röjtöm istentül vett talentumomat, kézzel is, ha lehet, követem atyámat. Fáradhatatlanul alikurt forgolódik, három helyen tűle nagy sánc csináltatik. Az, honnan ágyúkkal Szigetvár lövetik, nappal és éjjel is bástyája töretik. 2 nap múlt már el, Zrínyi Szigetvárból nem megyen ki harcra, igen nagy okokból. Noha minduntalan vitéz Deli Vittul kérettetik, bocsássa, hogy Szigetvárból. De Zrínyi Deli Vidnak így beszél vala. Az, ki a szerencsét meg nem zabolázza, hanem mindent elereszt éles szájára, végtére is veszélyre asztot ragadja. Még mindeddig szerencse mi vélünk tartott, Isten kegyelméből győzedelmet adott, de mivel forgandó, ha kezd adni hátot, egyszer s mind ránk burít veszélyt, s ártó habot. Higgyed, nem helyában nyugodtam én itt bent, nagy dolgokat forgattam gondos szívemben. Ha törökök elbíznák maguk ez helyben, akarnám, gondolnák, vagyunk félelemben. Akkor véletlenül mi reájok mennénk, kárt és veszélyt nagyot köztük cselekednénk. Az alatt császárnak talán hírt küldhetnénk, s talán tűle hamarabb megsegítetnénk. Igen, javallá vidd az ura tanácsát, és legottan mindjárt felajánlá magát. Ha akarod, uram, én fáradtságomat érted nem restellem, sem vérem hullását. Vagy éjjel, vagy nappal mondod, megindulok. Törökök közt megyek, mert nyelvökön tudok. Hogyha mesterséggel semmit nem használok, erővel, kardommal mégyek ő általok. Édes vitéz szolgám, így felelez Ríni, nem kell te vitézségedben kételkedni. De te néked Szigetet el nem kell hagyni. Itt én velem együtt kell asztot őrizni. Talán rendelt Isten mást erre dologra, ki kevesebb kár nélkül ezt fölvállalja. Zrínyi Deli Viddal így beszélnek vala, azonban szólton szól alikurt ágyúja. Erős Radivojon rendi Istrázsának vala, és mellette Juranics Vajdának. Ezek kapu fölött vigyázásban voltak, Radivoj így szólla másik barátjának. Juranics Vajda, édes vitéz barátom, nézd, min gondolkodom, édes jobbik szárnyom. Az mi jó urunkat nagy gondokban látom, mint magyar királynak törökről hírt adjon. Mindenütt jól tudom az kalauságot, éjjel vihetek végben én ilyen dolgot, míg fölkél, megvárom a szép holdvilágot, de előbb megmondom az úrnak ez dolgot. Higgyed, oly nagy merészség szállott szívemben, az mi nem üt, soha nem tudok éltemben. Úgy tetszik, nappal is az török seregben kézzel magam nagy dolgot vihetnék végben. Mikor Vajda Radivoj beszél líjereket, az másik Vajdának fölgyújtá a szüvét. Juranics túl azért lén ilyen felelet. Hová hagynál, Radivoj, tehát engemet? Egyedül így veszedelemre magadat akarnád évetni, s itt hagyni társadat? Az, mely szeret tégedet, s szintén mint magát? Futsz, Radivoj, tüllem, s én szívem tült a hát. Nem úgy én-e minap magamat viseltem, hogy rólam kétséget hagyjak te szívedben. De mi rám láttára barjaktárt megöltem, életével együtt zászlóját elvettem. Noha nem első próbám volt ez én nékem, veled együtt nagyobbakat cselekedtem. Éltemet halállan én is megcserélem, mikor hozzá adatik örök jó hírem. Radivoj erre így.
Úgy hozzon meg Isten édes vitéz barátom, jó szerencsésen, soha én te rólad nagy gondú elmémben így vitéztelenséget nem eresztettem. De gondolatomban ez forog én nékem. Ha, az mint szokta, szerencse én velem gonosz cselekeszik reménységem ellen, s át török kézben halva vagy elevenen, azért vitéztársam kívánom éltedet, légyen ki temesse el megholt testemet, vagy sarcon váltsa ki rabságos éltemet, vagy ifjabb, méltán hosszabb bíts éltedet. Nem hajol Juranics az ilyen beszédre, inkább mérgesedik így hitegetésre, és nevelkedik kedve nagyobb veszélyre, ilyen szép szók jüvének az ő nyelvére. Te haszontalanul hitegetsz engemet, soha meg nem lágyítod az én szívemet. Szállítson szerencse minden veszedelmet én ifjú fejemre, de elmegyek veled. Így megyen két vajda Zrínyi elejében, az, hol Deli Viddal van beszélgetésben. Elől szól Radivoj. Ne csodáld szívedben, uram, hogy mi ketten jöttünk te elődben. Láttuk az bástyákról nagy esztelenségét az mi ellenségünknek és henyélését. Tegnap sok itallal terhelték fejöket, most bízvást alusznak, nem esmervén minket. Ha engeded, éljünk szerencsével mi most. Ketten által megyünk a táboron bízvást. Hírt viszünk császárnak, mely Bécsben vagyon most. Micsodás ellenség van sziget körül most? Én itt mind jól tudom környül az föld csínyát, arra megtanított untalan vadászat. Megbújjuk mi lopva az török táborát. Áld Isten szerencsét, az ki minden adhat. Itten örömében Zrínyi könyvet hullat, megölelvén őket az égben fölkiált. Ó, hatalmas Isten, ki vered hadakat! Nem elegendőül téged nyelvem áldhat, nem akarsz elveszteni még szintén minket, mivel adsz közinkben íj erős szíveket. De mi elegendő lesz ti érdemetek, ó, minden dicséretre méltó vitézek! Halljátok, Radivoj s Juranics vitézek, az, mit én ígérek Isten előtt nektek, ha szerencsésen ezt ti véghez viszitek, és én ellenségimtől menté lehetek, mindenitek lészen részes én kincsemben. Egy gazdag türkiszes kard, Radivoj, lészen tied, melyet én Mehmet basától nyertem, olyan lóra való fékkel egyetemben. Juranicsnak adok szép aranysisakot, melyet Gyáfer éltével együtt elhagyott, szép varasdi mezőn, hon atya szaladott, mindenikhez ehhez 6-600 aranyat. Így adnak választott az két vitéz vajda. Ó, hatalmas vitéz, szigetnek nagyura, ajánlásod böcsüljük, de tedd máshova, nem ösztönöz adomány minket próbára. De áld az jó hírnév nékünk erre szívet, melyet írigy idő tőlünk el nem vehet. Csak jó egészségben maradjon te fejed, mindenkor megtaláljuk nálad ezeket. Mikor elereszté Zrínyi vitézeket, Deli Vid az ajtón kikíséré őket. Mindenkinek ad a szép emlékezetet, avval ajándékozá az vitézeket. Magáról elvevé adá Radivojnak bőrét nagy arábiai oroszlánnak, melyet elvett testéről Abdusz Elamnak, életével együtt Zingerbék fiának. Szép arannyal vart üngöt vörös atlaszból azután Deli Vid levévé magáról. Ő azt levonta Szerecsen Hamvivánról, Juranics vajdának adá ajándékul. Kívánom, szerencsésen ezt viseljétek, így mond a Deli Vid, de többi vitézek, ki kardot, ki sisakot ad a nekiek, fegyveresen aztán kapu felé mennek. Vala oly órában, mikor minden állat legcsendesebben magának nyugodalmat vesz, juhász, szántó aluszik kedves álmat, juhok mellett nyugszik kuasz, mely megfáradt. Akkor az vitézek kimennek mindketten, híják segítségül Jehovát szívükben, vannak bátorságban és nagy reménységben, mindenfelől vigyáznak nagy sötétségben. Nem menének vártul igen messzi földre, látnak sok törököt az gyöpön heverve. Gondolkodnak, menni volna legjobb merre, hun inkább az töröknek ezben nem vehetné. Bizony,
Két vadfarkashoz hasonlók ezek, mikor mindenfelé az barmot néznek. Mindenökre örömest ők elmennének, végre hon legtöbb ordít, arra ügetnek. Radivoj Juranicsnak azt mondja titkon, az nyomunkra vigyáz, édes vitéztársom, én elől csinálok utat nagyhatalmon, mert feküsznek törökök részegen, ihon. Iszók után kevély perviznek az nyakát testétül elvágá, ez magyar katonát semmire böcsüle, vélvén többnek magát, hogy sem 13 keresztény hatalmát. Azután Rézmánnak ketté vágá mellyét, ő borral elegyve okádja sok vérét. Itt vitéz Begzadé eleveszté élélt, megemészté szabja Kajtaszt és Recsepet. Valamerre megyen két vajda fegyverrel, fest sátort és földet bőven török vérrel. Sok név nélkül való nép kard miát hull el, két vitéz kéz miát mezőn, szerteszéllyel. Két táboron vágták már által magokat, mégsem veszik ezekben szörnyű károkat az részek törökök. Bor miát nem láthat akármely okos is, rosszul jót nem válthat. Harmadik táborban, hon Szulimán fekszik, két vitéz oroszlány haraggal érkezik. Apró sátorokat ők mind elkerülik, jönnek egyben, azhol Kadilesker fekszik. Mit használ te néked, szentség Kadilesker? Jövendő mondásod heában nem hever. Amfiaurus is volt így okos ember, de megcsalatkozott tudományban egyszer. Juranics karddal megy lassan ő ágyához, két kezével nyúlla éles szabjájához, felemelvén csapá mesztelen nyakához, legördül az feje a szép zöld pázsithoz. Valamint ezbe véi ezt az ő inasa, kiált. Nem sokáig, de lén kiáltása, ura után küldé Radivoj csapása, szerencsétlen lelkét mélységes föld alá. Kadilesker mellett egy aranyos szofrán fekszik bársonyvákoson, török alkorán. Ezt jelért Juranics, hogy volt ilyen próbán, magával elvivé, Radivoj így szólván. Véghez ment Juranics, mi minden szándékunk, utat törökök közt magunknak csináltunk, de tovább szerencsével nem jó játszanunk, gyerünk ki közülük, nem jó itt mulatnunk. Mindaddig kerülék az sok sátorokat, végre kimenének, azhol vége szakadt a széles tábornak, almás vizepartját jobb kézre elhagyták, s nem nézik az utat. Nem messze tábortól 3000 tatár járja az istrázsát, s ott Idriz Zagatár vagyon személyével, ő körös körül jár, hogy hátul, kaurtul ne essék semmi kár. Ezek ezbe vevék az két vitéz vajdát. Az ki előjáró, Kimszi, Kimszi, kiált. Már semmi reménységet egyik sem láthat, mindenik erdő felé fut, az mint futhat. Már nem fél Radivoj, mert bement erdőbe, de a másik nem vala oly gyors erőbe, esztet a tatárok vevék kerületbe, úgy, hogy nem maradott semmi reménységbe. Radivoj visszanéz, s nem látja az társát. Gondold meg az ő rettenetes bánatját. Juranics, Juranics, sűrű erdőn kiált. De nem más, csak echó néki bús választ ad. Juranics, Juranics, én hová hagytalak, micsodás ebeknek prédául adtalak. Hon keresselek már, és hon találjalak, micsodás föld hátán téged nyomozzalak. Így búsul, s így kiált, s nyomra visszamegyen, hogy valamint Juranics nyomát esmérjen. Hát nagy kiáltást hall, arra visszamegyen, látta Juranicsot, hogy török közt légyen. Mi csináljon maga, s micsodás fegyverrel szerelmes társát török közül hozza el? Nem használ, ha maga rámegy személyével, avval semmit társának, ha ő is ottan vész el. Szép aranyos kéz íj az oldalán vala, melyet azon éjjel töröktül nyert vala. Ezt gyorsan puzdrábul nyíllal kiragadá, nyilat idegestül az füléhez vonjá. Röpül az tollas nyíl, sabaszot mellyébe találá, és megjárjá szintén középbe. Ő halva leesik társának ölébe, de társát másik nyíl találá bal fülbe. Ott Juranics körül 6 holt tatár fekszik. Ki miát légyen ez, sohun nem tudatik.
azonban Idris vezér odaérkezik, ő szeme láttára két tatár elesik. Elbúsult az vezér, nem látja, ki csinált sok vitézi között gyorsan ennyi halált. Így mond Juranicsnak kivonván szabjáját, te fogsz mindjájokért fizetni egy halált. Nem tarthatja tovább Radivoj bánatját, oda rugaszkodik, Aszun látja társát. Engem vitézek, messziről kiált, engem öljetek meg, nem az én társamat. Én voltam az oka azok halálának, én nagyobbik feje ennek a spróbának. Semmit nem mívelt ez, de nem is árthatnak így gyermeknek, mint ez, így hatalmas hadnak. De kegyetlen tatár annak vádolását füle mellett ereszti, s fejében szabját Juranicsnak vágja. Ő leburul hanyatt, s vérrel kiereszti lelke tisztaságát. Leesik Juranics, mint egy szép virágszál, kit kegyetlen munkás nagyvassal lekaszál. Avagy ha tövéből kidül lilium szál, mely szép növésében tavaszi mezőn áll. Mint fene leopárd, ha elveszti kölkét, s ha előtalálja vadászok seregét, rájuk mérgét, fogát, rájuk viszi körmét, dárdát halomban ront, s ott veszti életét, így dühös Radivoj ellenségre megyen, az nagy seregek közt Idris tartja szemen, sok száz fegyverütést magára fölveszen, nem gondol, társáért mert majd bosszút teszen. Idriszt seregek közt immár megtalálta, egy csapásban ketté derekban szakasztá, maga is sebek miatt esélyk hanyattá, társa mellett lelkét Istenhöz bocsátá. Ó áldott, ó boldog, ó erős vitézek! Ha mit az én magyar verseim tehetnek, soha ti dicséretre méltó híretek meg nem hal, míg folynak alá sebes vizek. Míg aznap meg nem áll, míg az magyar nemzet karddal oltalmazza az keresztény hitet, élni fog nevetek, ti pedig az Istent örök boldogságban mostan dicséritek. Azonban Delivit külső palotában, az úrháza előtt esék mély álomban. Csak oly fegyveresen, sisakban, páncérban ülve alszik vala egy széles ablakban. Egyszer s mint felugrék, mint egy eszeveszett. Az urához mene, és így szólni kezdett. Uram, minden reménység szívemből esett, ihon, az két vajda is, mostan elveszett. Csodálva hallgatja Józ Ríni ezeket, és választul adja okosan eztet. Miért hagyod sírnya te kemény szűvedet, mint egy kis leánzó? Tarts meg könnyeidet! Nem illik te hozzád, sírj, mint egy üdőtlen, nem szállhat vitézre szerencse véletlen. Gonoszt készen várnunk kell nékünk szívünkben, de nem csak egykor, hanem minden időben. Most már azon kérdezlek, te hon hallottad két erős vajdának kegyetlen halálát? Nem tarthatja Delivid de maga sírását, felel az urának ilyen okos szókat. Ne csodáld szüvemet, hogy keservesen sír, mert igen által verte az kegyetlen hír. Nem mindenkor magával ember szűve bír, ha az tűle elvész, kit szerencse ígér. Elmém gondolatját, hogy inkább enyhítsem, előbb leültem vala egy selyeszékben. Alig húntam vala be fáradott szemem, ihon, vitéz Radivoj jöve előmben. Olyan fegyveresen bizony ütet láttam, valamint magamtól, mikor elbocsáttam. De sok kemény sebben és bűvérhullásban, alig, hogy kilégyen, esmerhetni tudtam. Száz helyen megnyitott az ő vitéz melje, és még annyi sebet hordoz vitéz feje, sisak, oroszlánybőr, mely ütet födözte, sok megalut vérrel van béförtőztetve. Hely, mely külön vala attul Radivojtul, ki szigetben Abdulacht hozta fiastul kötözve, mely hozott sok fegyvert prédául, melyet ő kezével nyert török pogántul. Hogy szólok ő hozzá, nékem tetszik vala. Ki bánt így te véled, ó vitéz vajda? Ezt az megalut vért, mely testet csúnyítja, kicsoda belőled fegyverrel ontotta. Nem így vár tégedet, szigeti kapitán, az, ki te felőled van nagy gondolatban, szigeti sereg is nagy reménységben van, segítsége lészen vitézséged után. Ő pedig ezekre én nékem nem felel, semmit is, csak néz reám szomorú szemmel.
Sok óhajtás után végre horvát nyelvvel eztet mondja nékem, nagy keserűséggel. Míg Isten akarta, Delivid, én éltem. De keresztény hitért most halált szenvedtem, Juranicsal együtt, s most elődben jöttem, én mesztelen lélek, töröknél van testem. Semmit ne irtózzál, Delivid, én tőlem, nem sok idő múlván lesz ez együtt velem, mert mártíromságot néked is az Isten mind urastul együtt rendelt, s helyett égben. Ne felejtkezzél azért vitézségről, és ne is rettenj meg az pogány töröktől. Én erőt tenéket kérök az Istentől. Isten légyen veled. Maradj meg vitézül. Így monda, s eltűnék, mint gyors szél előttem, mint egy könnyű árnyék az levegő égben. Heában utána futok, hogy öleljem háromszor, de csak esély kezem semmiben. Alig végezhette Vid szomorú szavát, hogy bástyákról hallának iszonyú lármát. Az török táborban nagy zöndülés támadt, mert most vették ezekben kárvallásokat. Ihon az holt vezért azt tatárok hozzák, fényes zászlójokat ők földre forgatták, rettenetes zajjal urokat siratják, fegyverét s jó lovát teste után hozzák. Máshol Kadeliskernek temetés készül, csak nem egész tábor arra az helyre gyűl. Ott áll Mihai Logli, ott sok vezér körül, csodálják, így dolog lett csak két vitéztül. Siratja Szulimán az nagy kadileskert, mert nálánál soha okosabbat nem esmert. De sátorból kijönni császár nem ismert, és azért rajta senki változást nem esmert. Mindkettőt egy helyre az vezérek vivék, azután mindenből őket vetkőzteték. Arábiai balsamummal megkenék, egy némely mély verömben mind a kettőt tevék. Temetések fölött kiáltnak az hozsák, kétségben ne essenek, azon biztatják. Sok dervis, stalizmán Mahometet híják, nékik segítségül, s azután ott hagyják. Tizedik ének. Vándorlós, kegyetlen szerencse egy nyomban mindenkoron hágni nem szokott, s egyformán, mert néha öltözik vigadó orcában, néha pedig futkos teljes háborúban. Semmiben nem örül úgy, mint változásban, mert éjjel és nappal és minden órában változik, s állandó álhatatlanságban, legfőképpen pedig hadi állapotban. Kedvel eddig szigetnek mutatta magát, természeti kívül vezettette magát sokáig, de változtatta már járását, elszaggatta nyakáról nehéz pórázát. Mindent, az mit tudott, veszélyt és háborút, ezután szigetre hánt, és ártalmas bút. Első adományért most immár haragudt, lett végre sok méreggel bűforrású kút. Bátor szívvel szokott szerencse játszani, de bátor ő néki nem szokott engedni. Valamint kormányos habbal tusakodni tud, úgy kell bátor szívnek ebben küszködni. Kisebbedik, s lágyul szíve félénkeknek, gonosz szerencsében, de nem jó zrínnek. Sőt, nő bátorsága, ha veszedelemnek látja öregbülését, s rossz szerencsének. Látja, hogy megégett szigetnek városa. Ágyúk miatt ledült várnak egy bástyája. Készül már ostromhoz sok jancsár s gyumlia, sok százezer ember veszélyére látja. Mint sívó ördögök ostromnak idejét várják vitéz törökök, az harcnak jelét. Kívánják, szomjúhozzák jó zríni vérét, s ő vérével együtt az több keresztjénét. Külső és belső város már töröknél vala, melyet Zrini jó esszel maga elhagya, mert minden erejét az várban behozza, azt feje áltáig tartani akará. Megzöndült azonban sok dob és trombita, sok kevert népet ütközetre indíta, sok lovast bátor szív néki bátoríta, elhagyván jó lovát, gyalog harcra futa. Az ledült bástyára jön vitéz Demirhán, utána 6000 jancsár és spahoglán,
Megy kapura erős, s nagyszívű Delimán, utána 8000 tatár és muzulmán. 3000 Arnaut, 2000 Karamán, 3000 Cirkasz Aigazbasa után, visz harmadik felől lajtorjákat hátán, ott van Zingir Zagatár, Szerecsen Kénán. Az várban feniglen piacon áll valaz Rínivár, kezében van aranyos dárda, utána az sereg áll vala csoportba, urának szép biztató szavát hallgatja. Henyei bástyáján az, mely volt leromlott, Radován Andrián 100 gyaloggal állott. Az kaput őrzötte 100 karddal Péter bot, mindennek maga rendi ilyen helyt osztott. Az, hova Aigazbasa készít lajtorját, Delivit 100 karddal őrzi azt a bástyát. Novákovics Iván mellette másikat, minden készen várja ellensége kardját. No, kiomlik Sáncból török sok számtalan, nem jut ennyi ki trójai ló oldalán, ki csákánt, ki baltát, ki szabját oldalán, ki hirtelen halált, puskát viszen hátán. Víz árokja térdig ér a törököknek, mert az több vizet előbb kieresztették, de erre is szalmát és vesszőt vittenek, hogy könnyebben ostromnak ők mehessenek. Visz legelő Demirhám dárdát kezében, pajzst azt másikban, ráró toll fejében, melyén van kúra céj, s maga jön elsőben, hoz halált, hoz veszélyt ez Vitéz szigetben. Bátran neki indult az vár árokjának, nem gondol semmit is, hogy társai hullnak. Mellettes fölötte ónok sűrűn járnak, sokak közép melyén az vasban akadnak. Ő kézzel, ő szemmel, ő bátor járással biztatja társait haragos torkával. Mikor odaérkezik, hon megnyitott fal Radovánt mutatja 100 vitéz szabjával. Mint az mérgös sárkán közel látván prédát, készíti mérgös körmét s vérszopó torkát, dühösséggel élesejté horgas fogát, méregben úsz, méreggel fölfújja magát. Úgy Demirhán ballag, s kegyetlenül hallgat, méreg nem ereszti torkából a szavát, csak bömböl magában, s tartja nehéz dárdát, pokinak által veri széles oldalát. Ledül Poki Gergely, s bőven hányja vérét, vérrel kibocsátja ő magából lölkét. De mindjárt megtalálta ott temetését, mert 200 megholt török befödé testét. Mert Radován maga kezével 2 20-at rá halomban raka Vitéz jancsárokat. Medvei Benedek, Tesztoglint s Operkát megöl ő fölötte, s más 10 muzurmánt. Orosztani Péter levágja Szaladint, de Demirhám ütet, erős Orosztonit. Malkuh Huszárt, Szelim Balást és Gerdeit, de Bosnyák, Benavírt, Ramadánt, Husszaint. Ahmedáni aga neki bízta magát, megyen Radovánra, s ő néki így kiált. Esmered, éj, Kaur, az Vitéz Ahmedánt, az ki majd megcselekszi, hogy légy föld alatt. Mindaz két kezével hozzávág, így szólván, de amaz felvészi az csapást Paizsán. Így az Vitéz vajda néki felelt osztán. Én pedig vagyok vajda horvát Radován. Nem szól többet, de csap hozzá kegyetlenül. Amaz halva, az földre elejiben dűl. Lelkét, testét otthagyván föld alá röpül. Vértül s melegségtül egyszer s mind teste hűl. Legtöbbet Demirhám maga cselekszik. Kezemiát Hasanovicsot elesik. Azután Penezics tűle ölettetik. Hajdú Mátyás, Nagy Máté előtte fekszik. De Radován előtt hentereg az vérben Pirim, Bulukbasa, s 10 más török sebben. Összekeveredtek már ebben az helyben török és keresztény nagy kegyetlenségben. Ki fél holt eleven, kiáltja az társát, ki rettenetesül kemény földön jajgat, vér és fegyver között hallik hangos szózat, azt tudnád távolról, hogy az ég leszakadt. Fekszik holtak között, noha még eleven, Vitéz Szlamenovics, mert lába térdében eltörött szegénynek. Ő kiállt az égben, káros puskát átkozza török kezében.
de mikor közel megy ehhez Terhát aga, földrül, az töröknek ruháját megkapja, más kézzel mellyében dárdáját taszítja, halva maga mellé az törököt vonja. Ő Demirhámhoz is üt fáradt erővel, esztelen, nem tudja, hogy nagyobb erővel kell esztet megölni. Demirhám fegyverrel fölvészi az csapást, és nagy szerénységgel fejét elválasztja testétül legottan. De erre érkezék szintén nagy Radován, mint a Spréda fölött két vitéz oroszlán, összemennek szűvükben lángot hordozván. Úgy két vitéz megyen összve bátorsággal. Legelső Demirhám csap ehhez szabjával, de Vajda fölveszi erős pajzsával, ugyanez is mindjárt hozzácsap, nagy kárral. Hozzácsap, de eltörik szabja kezében. Áruló elhagyá urat, íj veszélyben. Fegyvertelen markát, hogy nézi keserven, Demirhám ketté vágja sisakját éppen. Mindazáltal nem ijed az vitéz Vajda, noha feje ütéstül megszédült vala, pajzsal befödvén magát, fut kard alá, haragos ellenségét oldalban kapá. Örömest elválnék Demirhám Vajdátul, mert karddal nem féred hozzá szorosságtul. De amaz nem ereszti messzi magátul, hát birkódni kezdtek mindketten haragból. Ím ide amoda, ők hányják magukat, botlástól, eséstől jól őrzik lábokat. Szorítja magához szerecsen az Vajdát, Vajda is még őtet, mint legjobban tudhat. Mikor mészszag medvének orrába esik, utána mászkálván bükkfárul leesik, körmével s fogával az fára haragszik, szaggatja héjában héját gyökeréig, így ez mindaz kettő egy másik körül jár, egymásnak fejére kárt kívánsággal vár, Demirhám haragos, mint hódtúl nőtt vízár, de másik engedni éltéig nem akar. Utolsó fonalat éltének forgatják, nagy Radován Vajdának kegyetlen párkák, mert mihánt érkezék háta megé durak, Vajdában beveré felé dárdájának. Az fekete földre leül szegény Vajda, de mégis szerecsent maga után vonja. Félholtan földön is ellenségét marja, míg szegényt teljességgel lölke elhagyta. Megzördült kemény föld az két vitéz alatt. Láttad-e ledülni régen nevelt tölgyfát, kit erős kötéssel borostyán lehúzhat? Így fekszik Radován holtan, pogány alatt. Rettenetes Demirhám az földről felkél, megyen több ellenségre, mint az forgószél, nem meri megvárni senki őtet, mert fél, mert vagyon kezében nagy halál, nagy veszély. Elhagyják az bástyát vajdátlan vitézek, futnak ide-stova, mint kicsin gyermekek. De ihon jündandó, hoz gondot töröknek, száz vitéz szabjával segít futónépnek. Kevés, Dandó Ferenc, azt te segítséged, hogyha Zrínyi maga fejével öregbet gyorsan nem hoz, elvesztitek ti szigetet, mert dűlt bástya bevett 2000 törököt. Mindent az mi lehet Dandó maga tészen, mert sok ezer ütést pajzsán földészen, számtalan töröket lefektet egy helyben, mint óriás gázol ellenség vérében. Másfelől Delimán jut immár kapuhoz, ő halált, ő veszélyt erős kezében hoz, nagy dárda kezében hasonló tölgyfához, avagy rettenetes gája árbocfához. Több bátorság esék Bot Péter szűvében, hogy sem az, mi köllött volna így időben, mert ő harcra kimegy török elejében, megvetvén törököt bízik jó szívében. Kapuját megnyitja szép szigetvárának, ottan elejében áll nagy Delimánnak. De Delimán éltét elveszi két hatnak, kik Bot Péter előtt serényen harcolnak. Péter is másfelől kártészen törökben, mert Murtuzán ledül előtte nagy sebben. Sabán is, Bihír is, Pechliván eöszven, Sas Fábián előtt fekszik Nuh Mohatzen. Álvala Embrulach aranyos fegyverben, szkófiummal varrott kápa van fejében, cifrált jancsár puska mindaz két kezében, kemény bagdati kard fütyök hűvejében. Nezér Cselebinek vala kedves fia,
minden tudománnyal már elméje rakva. Ő múzsáknak vala szerető szolgája, ő kobzot, ő miszkált, ő csingiát tuda. Ő szerecsentökkel tett szégyent nagy pánnak, énekével pedig szép bilbilmadárnak, erdőknek Orpheus, Orion halaknak, második Endímió volt az fényes holdnak. Ó, örökké szerencsés Embrulach lennél, ha hadat s szigetet te elkerülhetnél. Erre Badankovics kegyetlenebb medvénél megyen, visz félelmet Reá nagy erővel. Heában Embrulach kilövé puskáját, mert meg nem találja az horvát Leventát. Ő pedig kikapja sereg közt Embruhált, mint nagy saskesellű, szép hattyú madarat. Hóna alatt viszi félénk gyönge prédát, ő vékony torkával segítséget kiált, meglátja Delimán ifjú Embrulacht, Badankovics után fut, mint jobban futhat. Látja Badankovics, nem viszi békével az török gyermeket, szabjája élével felnyitá szép torkát, mely szép énekével erdőt, mezőt töltött sok gyönyörűséggel. Megáll osztán, s várja, az ki jön utána, Derimán, mint villámás, de tűnik Reája. Mint a sebes ménkű, röpül nagy dárdája, egy szempillantásban Ivánt elszaggatja. Te rontád világnak nagy gyönyörűségét, én pedig érötte elvettem éltedet. Így beszél Delimán, s lábbal nyomja testét, testét dárdáját kihúzza és vérét. Bot Péter megbánva vakmerő próbáját, nem meri megvárni Delimán haragját. Visszafut az várban, visszaviszi hadát, vakmerőségének vallja gyalázatját. Nem sokkal azután érkezik kapuhoz Delimán, hasonló ő víznek árjához, mikor fövent, dűlt fát, gyökeret bőven hoz, mert rettenetességet, skárt markában hoz. Sok számtalan tatár mellette elesik, puska miát, attól, de ő nem rettenik. Nem tud az ő szüve félni, sőt, nevelik azt ott veszedelmek, s jobban serénkedik. Egy kis torony vala kapu alatt fábul, azt leronta Alikurt mostan ágyúból. Torony emberestül Delimán előtt hull, ki hanyatt, ki talpra, ki szájára burul. Kit nehéz gerenda holtan lefektetett, kit maga fegyvere melybe sebesített. Kit rettenes esés halálban kevert. 20 volt, kettőn kívül több, mind ott veszett. Svilojevics Antal, Klizurics Mikula egészségben toronyból leestek vala. De mikor Klizurics magát közben látja sok ezer török közt magát béfoglalva, mint az erdei vad dühösségben esvén, ha történet szerint jön vadász seregben, akartva fegyverre kemény szűvel megyen, jól tudja halálát, hogy ez helyben légyen. Klizurics szintén úgy, hon sűrűbb fegyvert lát, fejét aláhúzza, föltartja pajzsát, másik kezében pedig nehéz pallosát reménytelenül megy, ott látván halálát. Svilojevics pedig bízik gyors lábában, törökök közt, fegyver közt indult nagy futásban. Kapdos már bástyához, erőlködik abban, miként fölmászhasson, s lehessen bízvásban. De ott éri szegényt kegyetlen Delimán, rettenetességgel lábánál megkapván, amaz fölerőlködik, de csak héjában, mert lerántja nagy falat véle szakasztván. Vélted é, előttem te elszaladhatnál, hitetlen ebb, és gyorsabb légy Delimánnál. Így mondasz kegyetlen néki, és nagy vassal megnyitja gégéjét, merre bement halál. Milos Badankovics az kapu mellett áll, másfelől Hervoics, mint két magas tölj száll. Az, mely Dunaparton innen is túl is áll, magasban többinél, s nagyobb hatalommal. Ezek esztelenül kiskaput megnyiták, hogy ellenség béjűjjön, szűbül kívánják, mert nem sokat béjereszteni gondolnak, többit kimszorítván, ezeket bennvágnak. Tódul az sok török, és mász egymás hátán, mindenik másik előtt bemenni kíván, de Hervoicsim már megfélem lett dolgán, beteszi az kaput vállával támasztván. Esztelen, mert bezárta azt tatár királyt,
mint bárányok közé haragos oroszlánt, Milos Badankovics néki bízta magát, megy szűves tatárra, messziről így kiállt. Nem Krím ez, Delimán, hazád beli földed, hanem Szigetvára, azt te temetésed. Halállal megfizeted az én öcsémet, ihon, ez a dárda mostan légyen tied. Elugrik Delimán, mint az könnyű evét, helyt áldasz halálnak, dárda üté mellyét, nagy Dauszt basának elszaggatá szüvét. De Delimán így felel, felelvén nevet. Illendőbb, hogy késért te öcsédnek lelkét feneketlen pokolban, s még útban éred. Nagy azimikarddal íjszók után, melyét felnyitja, s kibocsátja siralmas lelkét. Ervoics mellette megölt 9 tatárt, de élte vesztével ő megvallotta kárt, mert helyában éltét fegyverderékban zárt, mindkettőt elrontá az nagy azimikard. Egyedül maradott az vitéz Delimán, mert mind elvesztenek társai az várban. Mégis az ő szíve oly bátorságban van, mintha volna közép török táborban. Sem szaván, sem kezén, sem bátor személyén nem esmerni félelmet. Ő jár merevén, tiporja, gázolja és öli kegyetlen keresztény katonát, ki áll elejben. Minden fut előtte, kerüli, mint lángot. Ő néki is akkor eszében nem jutott, hogy várban eresztett volna török hadat, csak az futó népre viselt nagyobb gondot. De mikor meghallák ezt az várpiacán, hogy várban bereket haragos Delimán, s hogy nagy veszélyt tészen egyedül egy szabján, alapi Gáspárral siet Vajda Stipán. Akkor legelsőbben vette magát ezben Delimán, hogy nem jó néki késni ittben. Mint szíves oroszlán sok vadászt erdőben halált, nem fut, haraggal előttök mégyen, Delimán így ballag karddal kapu felé, mert utána fegyver árt lát mindenfelé. Késéri kiáltással nép, ki lű fejére, ki tüzet, ki vizet főjül hány fejére. Ó, hányszor megfordult, szégyenli futását, szégyenli mutatni keresztjénnek hátát. Akar visszamenni, de ez bátorságát meggyőzi, kapu felé tartja járását. Az nagy vaslakatot, ki egy lóterh vala, leüti ököllel, kaput lábbal rúgá. Így vitéz Delimán várból kiindula, híd felvaravonva, árkot által úszá. Okos ájgazbas a hadverő elmével lajtorját visz vidra igen mesterséggel, sok ezer jancsál lű partról sűrűséggel, bástyán nem hágy állni senkinek lövéssel. De itt sem aluszik az tudós csontos pál, bűven felel nékik porral s ágyúval, szurkos koszorúkkal, sok tüzes labdákkal, lajtorja hozóknak áll ellen nagy kárral. És minden szándokjok ugyan semmivélőn, ajgász csodálkozván maga veszedelmén, mert ott 3000 török nélkül ellén, mégis bástya fölmenésére szert nem tén. De Demirhán ront, bont, de veszti az népet, csak nem maga rontja keresztény sereget. Rosszul áll előtte Dandó, s reménységét már szűvéből ereszti, s lát kevés népét. Ezt mikor meglátá Szigetnek Hektora, két seregét magával gyorsan ragadja. Vitéz Ríni elől maga megyen oda, tündöklik fegyvere, kezében szép dárda. Röszkedtél, éj Demirhám, mikor ezt láttad, mint nyárfa levele, magad nem tagadtad, mikor az harc után császárnak mondottad az harc állapotját, s igazán vallottad? Mert nem volt orcádon akkor igen sok vér, mikor bán dárdáját láttad, s hogy éppen vér, 100 törököt kézzel maga Zríni levér. Mégis reá bátorság mindenkor több tér. Fekszik ő előtte Balbozán és Bilal, Gyalogrész, Kurt, Ali, Aga Behdulisal, Kasszum lelkét fújja, Szulfikár földet fal, Vitéz Szíjaus bék, Pirkuh, Porha alfal. Mint vízi óriás, bán gázol az vérben. Henterök, sök török az maga sebében, más, s még más töröket fektet le egy helyben. Akkor futni indul török, nem seregben.
Ki utat nem talál, bástyán aláugrik. Kinek keze, lába, feje összveromlik. Kevés az törésre, bástyán találkozik. Heában Demirhám magatusakodik. Mert az nagyszorosság akaratja nélkül kiragadja hirtelen az bástyán kívül. Ő eleget kiált, dur, de haszon nélkül, mert az nép kivivé magát is, fal közül. Itt már sok török hull, mint tűz előtt az nád, melyet pásztor tavasszal gyújtogat, s vigad, látván tűznek szélnek kemény harcolását. Így hullasz sok török, és szaladton szalad. Nem látnál egyebet pornál, s magas füstnél, kit kóvályogva visz az lengedöző szél, jajgatással kevert, jár köztük az veszél, omol kéméletlenül pogány török fél. Láttad-e az halált az falon leírva, mely rettenetesül kaszáját hordozza? Bán, oly rettenetes az török táborban, mint kasza előtt fű, hull török halomban. Az egész seregnek ő ad bátorságot, ő ad erőt szigetieknek, s hatalmot, mert soha mellette senki kárt nem vallott, minden szívvel kíván mellette az harcot. Nagy hosszú harc után megtér szép várában, mint az kölykeihez hű nőstény oroszlán. Elűzvén ártóit megtér barlangjában, így tér meg szolgáihoz, zríni vígságban. Ők pedig körülle, mint oroszlány kölykök, vigadnak, örülnek, s néki hízelködnek. Seregek megbontó istenét dícsérnek, vigyáznak, fáradnak, és gondot viselnek. 11. ének. Még ájos szívet is nagyra visz bosszúság, nemhogy határtalant, kit nem bír okosság, legyen nékem Achilles ebben bizonság, kit harcról tartóztatott egy kis bosszúság. Ó, ha ment lehetne némely ember ettől, jobbat nem kérhetne világon Istentől, mert némely bosszúság igen üdőtlenül, némely pedig kárral maga fejére dül. Delimán, hogy megtért rettenetes harctól, fáradtan, lustosan alut vértül, portul, de szíve még jobban ég nagy bosszúságtól, szégyelli, kifutott, hogy sziget várából. Mit fog Rusztán bék most én nékem mondani, ha ezt a dolgomat fogja meghallani? Így szól vala magában. Mit fog tartani császár én felőlem, ha ezt fogja tudni? Hely, mert elvesztettem minden jó híremet, mert nem vártam arcul meg ellenségemet. Látták ők hátamat, látták szégyenemet. Hová kívánhatom tovább életemet? Most lesz már mezelyök az én írigyemnek. Engemet gyalázni most nyílik meg nyelvek, mert senki nem látta én vitéségemnek próbáját, s az én hatalmas fegyveremnek. Nem futottam én, nem, kaurebek előtt, de magam nem tarthattam egy hadifőhőt. Kigyüttem szigetből, ott hagyván jelemet, vértót, holttest almot, füstölgő üszöget. Magában tatár hám így törődik vala, azonban Rusztánt az ő gonosz csillaga haragos ifjú elejében hozzá. Rusztán Delimánnak kevélyen így szóla. Azt tudám, krími bék, zrínit kötve hozod, az, mint vala minap az te fogadásod. De talán akartva te aztat halasztod, mensz császárhoz, szigetet kérni akarod? Jól van, én hazudtam, te igazat mondtál, az kaurokat egy csapással levágtál. De bánom hamarabban, hogy kifutottál, hogy sem az, mely lassan szigetben ballaktál. Tűz sem oly hirtelen, sem puskapattanás, sem ama rettentő mennyei villámlás, mint tatár szívnek haragja hatalmas, mert mindjárt kezében akad a kemény vas. Heában hányt ellen Rusztán bék kardjával, mert vitéz tatárkám három csapásával földre halva nyújtá, s fölötte így szólal. Holt ebb, ihon krímbék, az kivel játszottál. Kioltás, sikoltás, ottan sok származék, mert vezérrel valának jancsár seregek, de semmit Delimán nem gondol ővélek, békével maga sátorában belépék. Így nagy zöndülésre császár maga mégyen, de későn érkezett, mert látja, mint légyen holt vejének dolga,
s kérdezi, mint légyen oka, hogy bűnöstül ő büntetést végyen. Kasum Kapidzsi basa elejében áll az haragos császárnak, és mérges szókkal gyújtja lobban szűvét, s azt mondja, mit használ, hogy te császárunk vagy? Ő ártatlan meghal. Ez ártatlan megholt magunk fegyverétől, melyet hoztunk Kaurra, különb hitünktől. Ez az gonosz tétel. De mit tart hitünktől Delimán, ha nem fél tőled, sem Istentől? Meg, mert ez a kevély minap tanácsodban ribogatni bennünket, és csak helyában panaszoltunk reá. Ím most táborodban te vődet megölte egy kis bosszúságban. Uraság, kegyelem, mind haszontalanok, ha böcsület s félelem nem lesz oszlopok. Magad fejére is rossz jövendőt mondok, ha most Delimán büntetlenül élni fog. Kasum többet szólni császárnak akara, de Demirhám szintén elérkezik arra. Kemény intéssel többet szólni nem hagyja, hanem az császárnak így szól vala maga. Győzhetetlen császár, most jusson eszedben kicsoda Delimán, mert az ő kezében te táborod nyugszik igen csendességben. Nagy vitéz és nagy úr, mert ő is földében. Országló embernek nem egy az büntetés, ha mindegy is az bűn, mert különb mértéklés kell minden dologban, néhutt az büntetés ártalmasabb, hogy sem az gyönge megintés. Az császár így felel. Rosszul tanácslottál, Demirhám, engemet, mert nincs igazságnál szebb s jobb, az, mely egyaránt mindenfele áll. Hát én nékem, császárság, mondd meg, mit használ, ha csak nyomorultakra száll én büntetésem? Hát azokon hatalmam csak vagyon nékem? De én megmutatom, hogy vagyon különben, Delimánnák vétkét, mert meg nem engedem. De többet Demirhám felelni nem mere, gyorsan Delimánhoz barátjához mene, császár nagy haragját néki megbeszéllé, és hogy azért éltére gondot viselne. Mosolyog Delimán, hogy hallja ezeket, de mosolygásában kevert lángot mérget. Így mond Demirhámnak, nézd esztelenségét megaggott császárnak, kinek tart engemet? Talán rabja vagyok, mindaz több muszurmán, vagy oly ágya gyalázó, mint nyelves rusztán? Nem vagyok én olyan, meglátja Szulimán. Ő maga kárával vagyok úr, mint ő, és kám. Üljön elő maga, s fogjon meg engemet, vegye büntetésben én vitéz fejemet. Meglátja, ha tartom én üdvösségemet, abban, hogy szenvedjen, megfojtson engemet. Csuda tragédiát készít elméjében császár, kit nevetni fog Zríni szigetben. Ezt mondván csak gyorsan öltözik fegyverben, rettenetes dárdáját vészi kezében. Azonban Aigás is, halul is érkezett, mindenkor barátinak tartá ezeket. Delimán haragját enyhítik, és szüvét, halul bék így kezdé tatárnak beszédét. Jaj, hatalmas vitéz! Jaj, mi tisztességünk! Azt te vitézségedet mi jól esmérjük! Nincsen lehetetlen előtted, jól tudjuk! Minden kardod ellen erőtlen, jól tudjuk! De az Isten ne adja minékünk érnünk, hogy az, ki után kell nékünk előmennünk, attól rontattassunk, és te mi ellenünk kardot vonj, az, kitől fél mi ellenségünk. Felállj meg, mit akarsz te most cselekedni? Talán török vérben kezet fertőztetni? Tiszta Mahomet hitét semmivé tenni? Kauroknak gyönyörűséget szerzeni? Jaj, ne légyen az újad, Istenért kérlek, mert nincsen haszna itten az kegyetlenségnek. Vetkőztesd le ebből szépségét szívednek, engedj annak, kinek mindenek engednek, menj el szeme elől haragos császárnak, adjál kis ideig helyt haragjának. Nem lesz ez félelem, sőt, nagy okosságnak fogják ezt mondani, valakik meghallják. Mi, az te barátid, itt leszünk azonban, és módot keresünk visszahozásodban. Titkon te ellehetsz valamely városban, míg tőlünk nem értesz, mit bizonyosabban. Így tanácsok után szűve meglágyula vitéz ifjúnak, s mindjárt készül vala. De csak másod magával onnan indula, Dumán nevű lován, s tűlök elbúcsúza. Ez elment békével. Demirhám azonban nem nyugszik, sőt, töri elméjét magában.
Ő szűve nyughatatlan minden órában, mert Delividot megesmérte már harcban, és néki megesküdt, hogy harcra visszatér, mihent alkalmatosságot és üdőt ér, és hogy török császártól hitlevelet kér, melyért Delividot más bántani nem mér. Eddig mind haladott az ő akaratja, mert néha egy, néha más volt akadálya. Mostan pedig immár a szűve furdalja, ercharcot véghez vinni szűbül kívánja. Elejbe hívva azért egy követet, az, mely azelőtt is vitt sok követséget, és néki így módon kezdé beszélését. Szakmán, véghez vinned kell egy követséget. Vitéz Delividdal, akarom, légy szemben. Megmondod néki, nincsen feledkezés bennem, az, kire feleltem én azt végbe vittem. Ő néki császártól hitlevelet küldtem. Ne féljen senkitől, jöjjön ki mezőre, csak én magam néki vagyok ellensége. Én rajta mutassa van évítésége. Ő is meglátja, mit tud Demirhám keze. Sakmán elindul a szép sziget várában, integet távolról, hogy követségben van. Béerezték azért szigeti kapuban, ottan Delividot kérdezi, hogy hon van. Mikor megesméri Sakmán Delividot, ő hozzá békélvén lassan fejet hajtott. Aztán bátor nyelvvel ő néki így szólott. Demirhám engemet, vid, te hozzád küldött. Hogyha te vitéz vagy, azt izené néked, gyer ki az mezőre, ottan van te helyed. Demirhám kezét is ottan megesméred. Ő halálos bajra ottan jű ellened. Senki ellenséged más nem lészen néked, csak maga Demirhám harcol te ellened. Delivid, te ezt a szentül elhiheted, mert ihon császártul vagyon hitleveled. Mint tűz, vid ugrott harakos gondolatban, nem tarthatja haragját tovább magában. Mondd azt töröknek, várjon, de kevés szókban, osztán az nagyúrhoz mene belső várban. Lábához békélvén kezde esedezni, hogy ne neheztelje harcra ereszteni. Noha nem örömest, de nem tud mit tenni bán, s vidot bocsátja halálos bajt víni. Vid várból kijüve, mint egy keselyő sas, kinek orra körme fegyveres és horgas. Így Delivid körül mindenütt fényes vas, sisakja fejében haragosan tollas. Mondd aztán követnek, eredj te uradhoz, mondjad néki, Delivid kezében mit hoz, dárdaval a kezében. Várjon hát ahhoz, hol meglátott első nap, közel, patakhoz. Szakmán követségét megvivé urának, annak csuda gondok szűvében befolynak. Sokat fohászkodik ő az nagy Allahnak, sokat Mahometnek, fogad szent Alinak. 50 tinót vágata ő szegényeknek, hogy Istentől szerencsét néki kérjenek. Sok pénzt talizmánoknak és derviseknek sokat oszta mindenfelé a szegényeknek. Soha Demirhámnál magas ég nem látott istentelenebbet, de lá, mégis hajlott az, mikor közel veszedelemhez jutott, de késő olyankor sietni tenni jót. Mert nem jó akarat őtet arra hajtja, hanem az előtte forgandó nyavalja. Mindenkor jót tészen ember, ha akarja, Istentől jutalmát, hogy készen találja. Meddig az két vitéz harcra készül vala, addig Zrínyi Miklós vigyázásban álla, hogy mi csalárdságot török ne indítna, mint pogány ellenségnek szokása vala. Végre megnyitottá szép sziget kapuját, kapuig elkéséré vitéz szolgáját. Sok vitéz szavával újjétja kész voltát, kísérőül ada mellé 200 szabját. Vid mégyen előttük, mint gája tengeren, kinek sok vitorlája leveg az égben, mert rettenetesen structollat fejében mozgatja forgó szél, s dárda forog kézben. Másfelől Demirhám, mint nevelt méreggel napkelet is hárkány, rakva gondos tűzzel, 1000 gyumlia jön, 1000 spáhievvel, jön Amirasszen is 200 szerecsennel. Maga is az császár egy dombrul alánéz, mit csinál szerecseny és keresztény vitéz? Holtnak immár ő tartja vidot, mert emez elhitette vala császárral, hogy meglesz. Mikor közel vidhoz Demirhám eljuta,
Hangos torkal néki ilyen mód kiállta. Egészséggel, Delivid, Horváth Leventa, miért így későn jössz te fogadásodra? Így felel Delivid. Én későn nem jöttem, most itt vagyok, mostan küldöttél érettem, de talán még ma Isten megadja érnem, megbánod idején, hogy kihíttál engem. Te magad sem tudod, Delivid, mit beszélsz, mert immáron engemet talán holtnak vélsz. Kezeden, lábodon látom, mely igen félsz, méltán is, mert lelked majd pokolban vész. Így mondta Demirhám, de Vid ilyenképpen. Pogány ebb, nem pokol az én lakóhelyem, de nem disputálni én te veled jüttem, hanem hadd váljék meg, mit tudunk, mi kettem. Így szók után gyorsan reár rugaszkodék, alatt a fekete föld ugyan rözzenék. Villámlás módjára dárdája kitűnék kezéből, de Demirhám gyorsan elugrék. De mégsem volt oly gyors, mint az sebes dárda, mert páncérát oldalán mind megszaggatá. Török páncérából dárdát kiszakasztá, s magát Vidra készületlenül hajtá. Az Vid pajzsában kár nélkül megakadt, ottan mindkettőnek kard kezében akadt. Az két erős fegyver hány tüzes szikrákat, arsz, márs, ő közöttök forgatják magukat. Néha összve mennek, néha eltávoznak, mint ágyúból kilőtt fényes tüzes labdák, melyek levegőben összve találkoznak, így cselekesznek ezek vitéz leventák. Nehéz fegyver alatt Demirhám fúj lángot, nem át Delividnak semmi nyugodalmat, de Vid sem aluszik, mert közel már jutott minden szerencséhez, s jól forgatja kardot. De ihon szerecsen talpra emelkedék, mint Deli késértet nagyobbra nyújtózék, kezétől nehéz kard magasra viteték, honnan sebességgel Vid fejére esék. Mint iszonyú mennykű porrát és isakját Vidnak, meg is töré haragos homlokát, kiért csak nem esni eleresztél magát, kiért esni eresztél mindaz két karját. Akkor vígassággal török sereg kiállt, Delivid éltében azt tudja véget lát, köröztjének közé esék penig bánat, de gyorsan szerencse megfordítja magát. Megélett Delivid, kézben vette szabját, töröknek ketté vágá fényes pajzsát, és azon csapással megsérté oldalát, második csapással eltöré sisakját. Nem is hágy nyugodni az vitéz töröknek, újítton újítja hatalmas kezének nehéz csapásit. Az törökök félnek, Demirhám barátjai igen rettegnek. Demirhám, ez volna néked végső órád, hogyha megtarthatná török fogadását, de ő meg nem tartja sem hitit, sem szavát, ihon most is megszegi esküt mondását. Mikor ön Amireszen látja társa dolgát, hogy rettenetes harcban Demirhám lankad, Vid Peniglen magával még jobban bírhat, török seregeknek felszólval így kiált. Nem fogja éj szégyen vitéz szíveteket, hogy ennyi seregért tészünk föl egy lelket? Talán letettük régi emberségünket, vagy számmal nem győzzük kaur seregeket? Alig van százunknak egy-egy ellenségünk, mégis ez gyalázatos bajvívás nézzük. Ezzel érdemessé Delividot tesszük, és talán nagyobbra magunknál böcsüljük. Jó, ne lássák szigetet ezek az ebek, az, kik Delividdal nézni harcra jüttek, hogy azután soha ne kérkedhessenek, hogy bosszúságunkra várba visszatértek. Ezt mondván Karabul jó lovát fordítá, az maga seregét magával ragadá, Vidot nagy erővel hátul megtaszítá, sebessége miatt csíddal nem hajthatta. Delivid ezt látván szűvében félem lett, mert látja körülle szerecsen sereget. Azt mondám, hogy ő fél, de nem, hogy megijedt, nem ijedt ő, noha látja élte végét. Ő karabullónak megkapja fékszárát, bal kézzel, jobbikkal fölemele kardját. Amire szennek is ketté vágja derekát, holtan letaszítja másfelé derekát. Csodálja Demirhám ezt a történetet, mert meg kell vallani, nem ő kedvéből lett. Vid Peniglen kiállt, megszegted hitedet, pogány ebb,
megvetéd azt te istenedet. De Isten is megvet Demirhám tégedet, végre is kezemben adja életedet. Felelne Demirhám, de most nem felelhet, mert többivel együtt összekeveredett. Szégyelli és pirul, s próbálja tartani török seregeket, de ha nem hallhatni az nagy kiáltás közt, s ő hiában fáradni. Delivit Peniglen, mint az könnyű evet, karabulra ugrott, s járja az sereget, már az török sereg összve egyeledett, az 200 vitézzel kiállott vid mellett. Gyamer nagy csapással levágja Sár főrét, Amaz jajgatással fújja Porban lelkét, Kenán Palikutyát, de János Mehmetet, Eviasz Bakhtiárt Pirkuhot Bekszadét. Jahia Zaim is Pálmiát életét föld alá bocsátá, de Pálnak gégéjét megnyitá Beriel szabjája, és vérét kegyetlenül kóstolá, és ott hagyá életét. Mikor ezt meglátá szigeti Zrínibán, hogy nem állandó császár fogadásában, 500 karddal kimegyen, s fegyverderékban maga segítséget visz elő nagybátran. Az törökök ütet meglátták messziről, mint ártalmas szélvészt hajós lát tengerről. Szaladnak előtte, igen képtelenül, mindenik magáról gondol, nem társáról. Delivit Peniglen, mikor magát közben látja számlálhatatlan török seregben, kardja nem használhat, látja elméjében, így mesterséget gondol gyorsan szívében. Egy hold gyumliáról az kápát levészi, azt mintollasul maga fejében tészi. Ő szalad egyaránt, merre sereg viszi, Zrini előtt, merre szerencse vezéri. Zrini pedig hátul viszi nagy dárdáját, mint vitorlás gája, az nehéz árbocfát. Delivid! Delivid! Nagy torkával kiált, de Delivid neki most választ nem adhat. Hon vagy, édes szolgám, Delivid, hon vagy te? Élsz-e? Török szabja vagy, megemésztette? Felelj meg, hogyha élsz, így jár az seregbe Zrini, könnyei teljesednek szemébe. Azt gondolja valahogy Vidot megölték, azért szíve nagy keserűségben ugrék, futó török után gyorsan rugaszkodék, egyedül ő maga közben keveredék. Ki ád nékem oly észt, írhassam ezt dolgot, Zrini mely rettenetes harcot indított. Miképpen előtte az pogánytest hullott, mint szalma tűzelőt, oly hirtelen omlott. És te vagy legelső kaszum kapjadja, az kinek éltéz Rínibán elvonyá, azután Balbazán, Pirkuh és Karina maga vérét, lölkét az fövenyben nyalja. Hol testek között jár, mint kegyetlen halál, török vérben gázol, mint tengerben kűszál. Senki ő eleiben fegyverrel nem áll, bajvívó társára senkire nem talál. De ihon Olind bég szégyelli futását, látván vezérének ottan nagy halálát. Megfordítja Zrininek azért orcáját, merevényen tartja kezében nagy kardját. Összvecsap Zrinivel, de egyenetlenül, mert halva az földre ő elejbe dül. Ő keserves lelke nagy föld alá röpül, Zrini pedig máshová megy kegyetlenül. Ő levágja Hajdárt, Musszát, Bajazetet, nagy testű Murtuzánt, fegyverű Recsepet. Végre Aigaz basának elcsapja fejét, nagy sötét főhővel béfödi életét. 12. ének. Bújdosik nagy Delimán másod magával, nagy gondokat hordoz mindenütt magával. Küszködik búsulásinak nagy habjával, idegen földön jár, rakva bátorsággal. Ül vala egykoron harmatos hajnalban egy igen szép dombon és szellős árnyékban. Elejben tűnék Kupidó haragban, s így haragos szókat beszél le magában. Vagy megkisebbedett éj az én hatalmam, hogy én ezt az embert megbírni nem tudom. Talán nem oly erős az én nyilam s íjam, mint mikor megbírta Márst én vitéz karom. De az, mint én hallom, nem kisebb ez Mársnál, sőt, minden termete Deliább Nélánál. No, majd meglátom én vitéség mit használ, ha szép tervetedben sebet nyilam csinál. Begyógyult már sebed, kit az előtt csinált, de ez az mostani tenéket hoz halált. Soha el nem felejtett többször Kumillát, valamíg fogsz élni, császár szép leányát.
Ezután kitölté puzdrából sok nyilát, kegyetlen Isten fia, és nézi vasát. Nézi mindeniknek mérgét és fullankját, keservesebb csináló titkos hatalmát. Azok közül egy rettenetest választa, mely nagy óhajtással timporálva vala. Síralom és bánat ő hegyes fullánkja, rövid gyönyörűség vala fája, stolla. Ez jár rá meg szűvét Vénusz királynénak, rontá el víg kedvét az istenasszonynak, mikor nézte halálát szép Adonisznak, s kezével törlötte sebét ifjúnak. Ez íjában tévén, ezt füléhez vonja, vitéz Delimánnak szűvében bocsátá. Nyíl, láthatatlanul ő szűvét megjárá, minden mérges nyavalját középben hagyja. Jaj, hányszor jönnéked abban az órában, Kumilla szép szeme nagy gondolatodban. Hányszor Kumilla név jön elől szájadban, vitéz prékopita csak egy pillantásban. Ha az fülemüles írását hallgatja, annak bújjához magáét hasonlítja. Ha derült egeket az ő szeme látja, Kumilla szépségét nagyobbnak gondolja. Ha folyó az folyó víz, vagy szép csurgó patak, az ő szemei is mind egyaránt folynak. Ha az ő gyönge szellők ágak között fújnak, hát az ő bánati is nyughatatlankodnak. És így szól magában, Kumilla, Kumilla, miért tész ez engemet boldogtalanná? Ezt a sok óhajtást, kit búsult szú fűja, miért azt te kemény lelked meg nem hallja? Miért én sírásim túl te meg nem lágyulsz, s nem látod bús szememet könyvekben mind úsz? Te pedig talántán nyavajám túl gyógyulsz, és az én kínomban te semmit nem is tudsz. Maga ez fényes nap, és az derült ég nálad nélkül én nékem sűrű sötétség. Ez az kikeletki mezei különbség, én nékem unalom és nagy keserűség. Tengelic éneke, pintyőke sírása, nálad nélkül, mint baglyok hufogatása. Lengedező szellők, csurgóknak folyása, mint szélvész háború és léte forrása. Ej, csak szép szemeid vígasztalnak engem, minden bosszúságot enyhítenek bennem, de talán megcsalom magamat én ebben, talán gyűlölsz, Kumilla, édes szép gyöngyöm. Rusztan bék halála mejtül véres kezem, talán szemeid előtt gyűlöltet engem. Te inkább mit bánnád, hogy azt ott megöltem, holt ebtül szépségedet, hogy megmentettem. Ihon hozzád mégyek, tégy bosszút én rajtam. Magad kezeitől, lelkemtől fosztassam. De nem lehet, hogy olyan kegyes orcában lakjék kegyetlenség, s kárt valljon Delimán. Így szól vala tatár, és lovára ugrék, gondolá, sok búja talán mind enyhődnék. Helyában, mert kis isten nyergében ugrék előtte, s kezében vala vezetőfék. Szerelme istene Delimánt vezeti oda, hon nagy tűzben taszítani véli. Landor Fehérvárban azért elkéséri, Kumilla ölében, ottan elmeréti. De Kumillának is hasonlatos képen szűvét átalluvé vaknyilával éppen. Ő is, mint szarvasgém, futkos az erdőkben, kinek nyillal csinált vadász sebet melyben. Így ég az Kumilla szerelem mérgétül, mert sebesítetett Kupidó istentül. Nyughatatlankodik, vagy jár, vagy áll, vagy ül, egy hűvének íszókat ejte melyéből. Fáti, édesanyám, mely sűrű árnyékok járják én elmémet, ugyan elájulok. Mely kegyes vendéget mi földünkben látok, lő tüzet én belém, kitül én gyulladok. Vagy, hogy Mars öltözött kisisten tüzében, vagy Kupidó Mars haragos fegyverében, mindehez Delimán hasonló termetben, avagy mindaz kettőt meggyőző szépségben. Mely isten forgatja most az én elmémet, hogy azt szeressem, ki megölte férjemet? De boldogtalan én, szeretem vesztőmet, talán szintén Delimán gyűlöl engemet. Talán azért gyűlöl, Rusztán társa voltam, s én azért szeretem, hogy szabadítattam vitéz keze által.
Jaj, szívem, Delimán, előttem is unalmas volt, pogány Rusztán. Jaj, hányszor kívántam végét életemnek, hogy ne feküdjem mellette az holt ebnek. Hányszor fohászkodtam a szent Mahometnek, hogy fertelmes ágyátul megszabadulnék. Így hozta az Fátum, de ki mondja néked, hogy alázatos Kumilla szerett téged. Fáti, édesanyám, elvesztem elmémet, talán avval együtt unalmas éltömet. Így szól vala Kumilla, de vén orvosa néki orvosság helyett cikutát ada. Ő mesterséges csinált szókat gondola, kivel az ő kedvét jobban megkapcsolá. Ó, Kupidó, Isten! Nagy az te hatalmad, mert minden rendökön uralkodik karod. Néked nem nagy király, sem urad, császárod, mind szépség, vitéség, néked hoznak adót. Szöbb lélek, szöbb testben nem szorult ez földön, mint édes leányom Kumilla tiedben. De szépség nem hoz bátorságot semmiben. Enged szépség, ha lát Kupidót fegyverben. Bölcsesség nevével tusakodnak ellen világok némelyek, s nem vészik eszökben, hogy végre erejét igen keserűben magukon meglátják. Ki van kis Istenben? Akkor eszeveszettek, bújdosnak világon, mint nyillan lűt medve, vándorol barlangon, mely diktámus nem talál. Nevet így dolgon Kupidó, s bosszúját vészi az bolondon. Hát miért idejét vesztened helyában szép ifjúságodnak, s mi haszon abban? Nem éj, ez az kék ég, kit látunk magasban, közli velünk szépségét, és örül abban? Nem éj az fényes nap, az, mely szöbb mindennél, osztja fényét közünkben, s mi élünk ebben? Ha föld jóságát röjtené irítséggel, elveszne ez világ csak egy kis üdővel. Az jót és a szépet az Isten rendelte másoknak hasznára, s ember, mely kémélte mások túljavát, Isten kedvét megszegte, és haszontalanul az földben temette. Nem kell néked futnod, vitéz Delimán túl, melynek híre futott vörös tengeren túl, melyben szépség, vitézség jöttek lakóul. Jobb férjet nem kívánhatsz, te nagy alláút túl. Így szól vala Fáti, tűzre olajt önte, Kumilla tisztességét hátravetette, sem az nagy császár atyát meg nem böcsülte, kis levélre könnyével így szókat önte. Csodálni te fogod én vakmerőségem, vitéz Delimán, kit magam is esmérem, de ha az az Isten, az mely bír én velem, így hagyta, ne csodáld, ihon jó mentségem. Azért te ezt így érts, minthogy győzhetetlen kézzel téged megáldott kegyelmes Isten, s van hatalmad minden ellenségid ellen, ihon, én is, rabul mégyek te elődben. De ha csak azoknak mutatod erődet, az, kik ellenségül birkodnak ellened, nem bántod hát ezt a nyomorult fejemet, ki böcsül, ki tisztel, ki imád tégedet. Ha gyűlölsz, ha társom védkéből én reám ragadott valami, ne szánjon Delimán, s légyen annyi kegyetlenség az ő kardján, halljon meg ő miatt a Kumilla a leány. De ha leányságomat néked tartották, Diána társai, szép istenasszonkák, vedd jó neven, ha úgysem, tarts hát rabodnak, parancsolj Kumillának, te szolgálódnak. Így íra, s elküldé egy kis inasátul, vára nehéz szűvel válasz Delimántul. Gyógyulása lehet, gondolja csak abból, Delimán így levelet külde válaszul. Látom, igazán szolgáltam Istenemet, hogy ma megláthatom én jobbik lelkemet. Meggyőzeted győzte győzedelmeseket, azért én elődben viszem rabfejemet. Nem késék sokáig Delimán azután, Kumillához mégyen szűvében hordozván nagy örömét, és hamar ott lenni kíván, azon Kupidónak vetett hálója van. Jaj, mely igen tudatlan ember elméje, ha tudná némelyik, mi lesz jövendője, sok cselekedetét bizony elkerülné, Delimán Kumillát bizony elkerülné. Futtok egymás után, mint egy szerencsések, de majd mindketten lesztek szerencsétlenek.
Vaj, ki szörnyű cérnát párkák fonnak néktek, egyszer s mind szakad el, evvel örömötök. Mit mondjak ezeknek összvejűvéséről, szerelmes ifjaknak sok szerelméről? Duplázzák csókokat egymás szája körül, Vénusz triumfusán kedves szívök örül. Mint borostyán fával összekapcsolódik, mint kígyó oszlopra reátekeredik, Bacchusz levele is fára támaszkodik, ennyi mód két főnix összvecsingolódik. Hallgass tovább, múzsám! A török táborban sok idegen nép között nagy zöndülés van, mert sok ezer török kapitán nélkül van, csak maga egyedül forgódik kajmékán. Mind kegyetlen tatár, mind merész szerecsen, sok láb és sok erős kéz, de mind fejetlen. Kevés töröknek is szintén azonképpen elveszett vezérök s basályok mind éppen. Nem látnál közöttök csak titkos suttogást, félelemmel kevert sok gyakor óhajtást, ki óhajtja Idriszt, Olindot, ki Aigászt, minden maga vezérét és nagy kárvallást. És egykor csoportostul összvegyűlének, immár estve felé mindenféle népek. Törökök, tatárok, géták, szerecsenek, egy közüllök így kezde szólni ezeknek. Ugyan mindörökkön vakká kellé lennünk, vagy veszedelmünkre szemünket békötnünk? Vajon tisztesség é, ha bolondul veszünk, s vérünk hullásával kaurt mi tisztelünk? Megaggott az császár az ő elméjében, megkötötte magát vakmerőségében, azt mondja, hogy bemegy erővel szigetben, ha török nem marad csak egy is életben. Metszen aztán várral, metszen császársággal, ha ezt betölteni akarja haraggal. De miért mondom, ha lám ugyan bizonnyal nem gondol semmit is török véromlással? Vezérek és basák és kemény vitézek erőzríni kardjától megemésztöttek. Hány ezer muzurmán fekszik ő mellettek, prédául hollóknak s köröztjén ebeknek. Mindezeken vajon szűve, megmozdult é, így vitézekért egy könnyet hullatott é? Nem, nem, hanem még inkább lett kegyetlenné, minnyájunkat örömest egyszer vesztené. Ihon magyar király Jünreánk nagyhaddal, ki megyen előttünk okos rendtartással? Sátorban lesz császár ravasz kajmekánnal, mi fejetlenül mit teszünk kézzel, lábbal? De mi minden kárunkat elfelejtenénk, ha vitéz Delimánt előttünk nézhetnénk. Némettül, sem magyartul akkor nem félnénk, és minden dolgunkban szerencsésé lennénk. De ki tiltja nékünk, hogy vissza ne hozzuk, császár ellenére is mi fényes holdunk? Fele az tábornak érette fáradjunk, kérésünket ütet is visszahozhatjuk. Így zavaros szókkal szólva a Deriel, mindnyájan követnek ütet választák el, hogy Delimán után menjen tízezerrel, s valahol találja, szép móddal hozza el. De okos császárnak ez, hogy hírré esik, okos szűvében igen megkeseredik. Látja méltóságát, közrendek keverik, magában elméjével igen tanácskozik. Ó, mely különböző az községnek dolga, kis szerencse szellő az, melyet hordozza. Ma mutat jó kedvet, ha jó állapotja, ha holnap nem tetszik, haragra fordítja. Méltóság, mely erős uraság oszlopa, s ihon, most rossz gaznép lába alá nyomja. Ellenemre Delimánt visszahívatja, de ennek is lehet talán orvossága. Jobb tehát nékem vélek nem tusakodnom, hanem Delimánért követet bocsátnom. Én küldök, és nem ők, aztán ilyen módon megcselekszem, méltóság rajtam maradjon. Így gondolá császár, és így cselekedék. Vitéz Delimánért Ferhát bék küldeték, az nagy zenebonát is megcsendesíték az okos kajmekán és Ravusz halulbék. Ferhát megy sietve, és Delimánt találja Kumillával együtt szép Fejérvárába. Azért beöltözik minden okosságba, császár követségét kitevé így szókba. Ó, vitéz atyának még vitézebb fia! Ó, Mahomet hitnek legszebbik virága! Császár köszönettel az ő fejét hajtja, az, mely földön fölött mindeneknek ura. Néket hajtja fejét,
és azt izeni néked, hun van vitézségre te indító véred, hun van Kaur véren nyert jó híred neved, talán kész vagy azokat mind elvesztened? Ihon szigetvára vagyon csak esőben, maga is immár zími esett kétségben. Tűrheted é, így próbál, hogy ne légy jelen, s vitéz kezeidet ne keverjed vérben. Néked ez pálmának tartatik az ága, tied és nem másé, lesz ennek jutalma. Megelégszik császár, hogy láb alá nyomt az rínit, mely Kaur közt legnagyobb leventa. Kumillát is tenéket adja két kézzel, mert nem akar azért pörölni Istennel. Rusztán halálát is bátran felejti el, az, mely maga játszódott veszedelmével. Téged ez tábor is egyenlő kedvel vár, török és szerecsen, nem csak krími tatár. Jüjj el hát közinkben, s ne neheztelj immár, téged csak aliglan vár, Szulimán császár. Kegyetlen tatárnak szíve meglágyula, mikor maga felől dicséretet halla, mert ő nyavalját császárnak kívána, azért vitézséggel a gyűjtet kihozná. Most immár császár dolgát oly kárban látja, hogy segítség nélkül vagyon romlandóba, azért bátorsággal végezi magába, hogy elmegy segítségre török táborba. Másfelől mit csinál, és mit nem keserög, szépszemű Kumilla, kinek a szíve ég, szörnyű jüvendőket elméje forgat még, végre ura előtt nyelvét így nyitá meg. Kegyetlen, mit készülsz a török táborban? Tudod-e, egy lépés onnan koporsóban? Vagy császár, vagy hogy más talál halálodban, okvetlen módod bosszúállásában? Ilyené én uram, mint egy kis cinege, mely oly könnyen síp csalogathat lépre. Higgyed, higgyed, uram, sziréna éneke az, mit Ferhát tenéked mostan beszélle. Elveszté az hadat császár sziget alatt, már te veszéseddel akarja jutalmát. Te vitéz fejedből tenni akar prédát, s végezni akarja ezzel tragédiát. Vagy, hogy soha nem kell urát bosszontani, vagy, hogy cselekszi, messzire kell kerülni. Bosszút azok nem tudnak elfelejteni. Csalogatnak, sípolnak, de nem kell hinni. De veszedelemtől látom, hogy te nem félsz. Szerencse forgandóságát semminek vélsz. Jaj, szívem, én lelkem, engem hát hová tész, ha veszedelemre szerencsétlenül térsz? Azt mondod, hogy szeretsz jobban te magadnál? Ennek bizonsága csak egy dologban áll. Őrizd az éltedet, melyen az enyém áll. Nem állhat borostyán, ha ledűl, az tölj száll. Most látom igazán, nem én szerelmem érte megölted Rusztánt, de kegyetlenségért. Kegyetlen! Nem gondolsz most is Kumilláért, ő helyette inkább te kívánsz pogányvért? Kegyetlen! Ha csak vért kívánsz te elmédben, nyisd meg az én mellyemet, vagyon vér ebben! Így áll, ne szomjúzzál, szerencsétlenségem soha nem lehet kisebb ennél én nékem. De hogy holtod után sebeidet nézzem, üres ereidet számlálva szemléljem, azt tudod-e, lehetne óráig éltem, s nem elég ez az kéz, hogy megnyissa szívem. Mit csináljon tatár? Ide vonz tisztesség, oda Kumilláért, mint kénkű szűve ég. Ő benne hadakozik két nagy ellenség, melyek közül győzé végre az tisztesség. Így szól a társának. Ó, szívem, gyöngyöm, ó, szemem világa, ó, én jobbik lelköm, törüld meg orcádat, és ne sírass engem, ne jüvendőj gonoszul, kérlek felőlem. Csak fél embernek vélsz, ha féltesz Kaurtul, és hogy úgy irtóztatsz az ríni kardjától, nem félek császárnak se ravasságától, mikor kérdezhetek tanácsot szabjámtól. Azt tudod é, Zrínit nem láttam soha is. Tudnod kell, hogy voltam énben szigetben is. Egyedül kergettem én ezereket is. Mégis az Mahomet megtartott eddig is. Homlokunkra vagyon mi szerencsénk írva, kerülje és fussa, de nem távoztathatja senki is halálát. Ezer közt meghagyja szerencse, kit Isten másra választotta. Nem visz engem, higgyed el, az kegyetlenség az ilyen próbára, bolondvak merőség, hanem erővel húz, az drága tisztesség.
Légyen, ha kell lenni az én éltömben vég. Valamint te most félsz, szerelmes kumillán, úgy fogsz ismét örülni, mikor látsz rajtam préda, melyet Zriniről kézzel levontam, s ő hitetlen testét az ebegnek hagytam. Mit tegyen Kumilla, s minémű erővel Delimán szándékától távoztassa el? Nem tud ő mit tenni, csak sűrű fölyhőkkel sok fohászkodását látja röpülni el. Azért képtelenül elkészül az útra, noha jövendőjét Delimánnak tudja. Szép térdeit földre sok sírással hajtja, és így az nagy Istennek könyörög vala. Ura, mit vétettem én ellened, hogy ennyire kelljen rám kegyetlenkedned? Talán ártatlanságom indítja mérged? Talán kit teremtél, nem nézhet rá szemed? Megütéd Enkeláduszt szörnyű küveddel, Ixiont szaggattatát sasok körmével. Kis kínok, ha mérem azokat enyimmel, nem fájdalom, hon csak test szenved tűréssel. Hiszem, talán nem vagy kíntaláló Isten, ha istenségedhez nem illik kegyetlen titulus, miért hát nagyobbat én nekem keresz kínt, s meg nem ölsz engem most hirtelen? Mert nincsen fájdalom az én épp testemben, bár szaggattatnám Prométeusz helyében, hanem én tűrésem van szegény lelkemben, az minden tűrésnél nagyobb szenvedésben. Én ifjúságomat dög mellett veszém, halálról életre csak most emelkedem, mikor vitéz uramra én szert tehettem, szerencse, de azt is elviszi előlem. Azért kérlek téged, te hatalmas Isten, Delimánt veszedelemtől így hirtelen ments meg, avagy, hogyha az Zrini kardja ellen nem vagy elegendő, ölj meg előbb engem. No, megindult Delimán szép Kumillával, sok török elejben jön nagy vigassággal. Nem messzi tábor túl egy szép kútforrásnál, sok társaival együtt Delimán megszáll. Biztatja Kumillát Delimán, de amaz számtalan sírástól még mind jobban száraz. Búbánattal együtt szűvében rágalmaz, fa és fű kemény télen így egyaránt száraz. Kumilla urának szomakját szavjáról levészi kezével, s kíván innya abból. Amaz kútra megyen, vizet hoz forrásról, nem tudja, társának vége légyen abból. Mert mérges sárkánnyal egyszer vagdalkozott, s hüvejében tenni akarta az kardot, szomakjában egy csöpp vér beszállankozott, melyről ő maga is semmit is nem tudott. Méreg volt. Kumilla, mert mikor megivá, szép testét, erejét mindenütt megjárá, életét nagy kínnal testéből kizárá, és valamint kívánt, maga is úgy jára. De mit csinál Delimán ilyen látatban? Nem mondhatom, ha volna száz nyelv szájamban, mint törököt, tatát, rak halva halomban, mutat kegyetlenséget önnön magában. Fegyverét elhányá, ruháját szaggatja, mesztelen az fákat tövéből rángatja, nem kiált, de ordít, oroszlány módjára. Valahol kit talál, öl, ront és szaggatja. Két nap és két éjjel így jár az erdőkön. Aztán, mikor ezben vette magát későn, felszedi fegyverét, s öltözik köntösben, bosszút akar állani, mert keresztjénen. 13. ének. Isten az embernek vezérli ő dolgát, Isten megjegyezte mindennek határát. De senki ne gondolja által hágását, ne is félje, míg nem ér oda romlását. Hány harcokon forgott bán, és hány veszélyen, de őrző angyala megtartá ezekben. Az ő úrája is eljön, ki messzebben nem lehet, vitézül kell meghalni ebben. Delivid török közt ellenségképpen járt, ezerek között is soha nem vallott kárt. Előtte, mellette halál sokat kaszált, őtet elkerülte, vagy hogy rá nem talált. Sok százezer török járt most körülötte, sok van az táborban az ki ismerhetné, de Isten szemeknek az fényét elvette,
azért senki ütet vidának nem vélte. De néki is eljön az maga órája, melynél tovább életét el nem vonhatja. Bízvást, török tábort és bátran járhatja, mert senki életét addig nem ronthatja. Delividnak vala egy szép felesége. Ez asszonyok közül csak maradt szigetbe. Szebb vala mindeneknél az ő szépsége, de még azon följül urához hűsége. Török leány vala, de vid hatalommal elhozá egy várból nagy erős harccal. Hajszennek híják vala török szóval, körösség megáldá, de most barbálával. Ez mikor heában várta volna urát, sok könyvvel áztatván társa üres ágyát, nem tudja életben van-e vitéz urát, vagy hogy török miatt szenvedett szép halált. Száll más ő szívében, s nem mint más sírással, vagy nyomorult föcske hosszú jajgatással csak óhajtja társát, hanem bátorsággal fegyverezi magát ura páncérával. Páncérát, fegyverét magára fölvészi, urának jó kardját oldalára teszi, jó lóra felugrik, kopját kézben veszi, haját és szép fejét fátyollal tekeri. És így török formán szigetből kimégyen, táborban mindennel szól csak török nyelven. Imide amoda jár minden szegletben, hogyha vitéz urát vehetné eszében. Az túlsó részére tábornak megy vala, ottan egy nagy szerecsent előtalálla. Örömes szágulda, de nem mehet lova, mert az nagy testével lovát elfározta. Látja okos asszony ennek sietését, gondolja, hogy nem árt kérdezni menését. Megállítja azért szép szóval szerecsent, kérdezi, micsodás viszen hírt hirtelen. Amaz pedig néki felel siettében. Ne tartóztas, kérlek, engem menésemben, viszek hírt császárnak, kiért életemben úrrá lészek, de kérlek, hagyj békességben. Mondd meg én nekem is, az asszony így mondta, hiszen nem lehetek én semmi károdra. Felel a szerecsen, amott egy sátorba, Delivid aluszik török ruházatba. Mikor Delividot említe a szpogán, gondold, mi változás volt asszony orcáján. De fél, hogy szerecsen hírt viszen udvarban, utána fut, s eléri háromugrásban. Kopjával nyeregbül messzi kitaszítá, gyorsan szabjájával az fejét elvágá. Jó lovára is még, mint evét fölugra, de gyorsan sok török siete utána. Mert kiáltás támad, és nagy zenebona, azért minden török futó után futa, s tovább nem szaladhat a szegény Barbara, mert egy goromba kéz lórul letaszítá. Ezer környül fogta, kérdik, honnan légyen, s szerecsen halálának mi oka légyen. Ő szegény, nem szólhat, nem tudja, mit tegyen, hazudja Alkairban, hogy lakása legyen. Ottan egy bátyámat szerecsen megölte, és én szemeimet eddig elkerülte. Gyorsan talál pártot, az kifog mellette, szép asszony, mert lágyít a minden szépsége. Ki mondja, hogy jól tett, ki az békhez húzza. De így kiáltástól vid nem messzi vala. Azért gyorsan ügrék ő jó karabulra, ő is megyen vala az nagy kiáltásra. Hát, mikor oda megy, látja gyönge társát, hallja is fülével keserves sírását, gondold meg az ő mondhatatlan bánatját, mégis nagy okosan messziről így kiált. Vitézek, álljatok, mert ez az én szolgám. Én már sok nap lopta el fegyverem, lovam. Az egész táborban utána bújdostam, adjátok kezemben, az én birtokomban. Azonban egy kadja oda érkezett, az kitűl lén az vidnak ilyen felelet. Ehhez bizonság kell, s álljon törvényszéket, törvény is nem veheti el az tiedet. Elbúsul Delivid, és ugrik haragban, kiált, pogány ebek, nem elégszem abban, törvény és igazság vagyon én szabjámban. Ezután ketté vág Malkuhot derékban. Abélt és Izmailt leteríté földre. Kadjának fejét függeszti két részre. Abba a lelkének utat nyit mellyére. Jakult lefekteti örökös helyére. Eliusz tartja vala ő szép feleségét, de Delivid kardja ketté vágá testét. Ottan megragadja kezén szerelmesét. Jó lovára vészi, és kimenni siet.
Karabul, mint madár, nem nyom nyomot földön, de mint süvőtő nyíl megyen olyan sebesen. Ő futhatott volna által az tengeren, s nem esmerszett volna, hogy van víz az körmén. Látják az törökök, szigetbe szép prédát viszi futólován, s megismerik Vidát. Heában utána futtatják lovakat, mert mint az könnyű köd, eltünteti magát. Szigetben örömmel Zrini befogadá, mert immár azelőtt ő megholtnak tartá. Vid török dolgait igen megtanulá, melyeket urának elejében ada. De noha vitézbán mind tudta ezeket, és szemével látja nyilván veszedelmét, nem irtózik semmit, hanem épp elméjét pogánynak veszélyére tartja, s nagy szűvét. Szulimán másfelől elkegyetlenedett, maga vére ellen kegyetlen törvényt tett. Azt mondja magában, ihon, 100 népeket lábam alá nyomtam, és nagy világ részét. Talán engem Mahomet hizlalt szerencsével azért, hogy Zrininek adjon mind ezekkel? És ő rá ragadjon hírem, én tétemmel. Én bírtam világot, és ő bírjon engem el. De megcsalja magát, ha csak romlásomat az égből neveti. Ő is val károkat. Magammal romlásra elhúzom muszurmánt, kitől tisztességet vesz azután tahát. Ha ugyan veszni kell, éppen mind vesszen el. Az egész török hír úgyis tisztességgel lesz, mert a Szulimánnal vitézség vész el. Török hold és jó hír, véle aluszik el. De halljuk még egyszer vezérek tanácsát, könnyebbítsék mégis szűven búsulását. Ezután Szokolovics Mehmetet kiált, néki parancsolja, begyűjtse tanácsát. Behívá Szokolovics fővezéreket, kinek-kinek rendi, leülteté őket. Méltósággal osztán kérdi tetszéseket, maga is főhelyre leülle előttök. Ül vala legelől az vitéz Delimán, de keserves szüve mind búsulásban van. Nem tudja, mit csinál, és császár tanácsán nem adna egy óhajtást, mely megyen száján. Fölyhő szaporító ő bánatos szíve, és tenger árasztó két rettentő szeme, mint vasbánya fújó az ő széles mellje, mert sűrű óhajtást gyakran bocsát erre. Azért nem is kérdik, nem is szól senkinek, hanem ő mellette szólni kell Albéknek. Ez pedig barátja volt Holt Rusztánbéknek. Okos, bátorsága, de nincsen szűvének. Adta volna Isten, így mond, üdőtlenül, ne kezdenénk más tanácsot képtelenül, hanem melyet végeztünk egyszer eszesül, véghez vittük volna mostan, mi emberül. De mi tanácsunknak bomlott tisztessége, nyelv nem meri mondani, kit kíván esze. Szabadon szólásért Rusztánnak lett vége, én is nem várhatok most egyebet benne. Miért kellett veszni számtalan vezérnek? Mert helyt mi nem adtunk Rusztán beszédének. Miért feküsznek itt basák és holdbégek? Mert egy ember elrontá jó értelmünket. Ő pedig maga is mit csinált? Jól láttuk. Arcul fordulva ránk futva jönni láttuk. Azkiket mi oroszlányoknak tartottunk, úgy megszelídültek, mint őv előtt, vad tyúk. Engem is halállal fenyeget, de hagyján. De én tetszésemet megmondom igazán. Immár mit tennünk nincs, mert reménység hátán építenünk szerencsét leszen Heában. Az bolondságok közt nincsen jobb rövidnél. Hát mi is milyenket végezzük hamar el. S noha milyenk hosszú, de jobban vonjuk el, nagyobb kárs büntetés siet utána el. Azért én azt mondom, jobb még böcsülettel, míg nagyobb károkat nem vallunk keservel. Felemelnünk tábort, és hazamennünk el, hogy sem ennyi vitézt itten rontanunk el. Aztán kárunk után még meg se vehessük, hanem világgal magunkat nevettessük. Vagy hagyjuk itt aztot, az ki nem jön velünk, vegye meg hadával, az kit mi nem merünk. Al gorombán szólla, mert noha Delimán az ő szava közben volt más gondolatban, mégis ezbe vette ő vagyon példában. Felugrék, s így szólla szörnyű haragjában.
Megnyitád nyelvedet szabadon, Al, mire? De magad sem tudod, hanem én híremre. Gyalázni akarnál, de fordul fejedre. Nem ragad e bugatás az derült égre. Első vagy tanácsban, de harcban nem látott senki vitézséged. Nem is oly tanácsot adtál, ki mi hírünknek adna tisztes jót. Egy kufár nem mondhatott volna rútabbot. Hát, futott Delimán, hát szégyennel hátott császár szeme előtt ellenségnek adott. Hun volt akkor Albék, mikor Szigetvárot vitézséggel járván kaurokat rontott. Nem úgy két Badankovics esmértek engem, sem vitéz Hervoics nevetkezett velem. Nem ezer más, kit nehéz föld alá tettem, minden nap, ebben a seregben. Kérkedésért mondod é, hogy félsz én tőlem, álnok róka, s annyi félelem szívedben? Ne félj, bizonyosan, mert ilyen rossz vérben vitézkezeimet meg nem fertőztetem. Lakjék benned lelked, noha érdemlenéd, hogy egy jegenyefát megnehezítenéd. De most tanácstokra megtérek innét, s mondom, ne gondoljunk ilyen szégyeneket. Küldje ki a császár mesztelen szabjáját, avval minden népnek mutassa haragját. Itthon gyalázattal öljék meg az aljat, ki ostromnak nem viszen tüzet, lajtarját. Én megyek, én, elől, s rettenetes kézzel Szigetnek bástyáját láttokra rontom el. 100 zríni előmbe jöjjön, vassal, tűzzel, megyek ellenére én, vitézségemmel. Így szól vala tatár. Az tanács elbomlék, holott szólni ellene nem igyekezék senki is, azért mindnyájan felkelének, és sátorok alá gyorsan elmenének. Demirhám, mint vatkan emléti szégyenét, fúj lángot szájából, nem találja helyét, nagy cselekedettel kívánja törlését, viddal is megkívánja összvemenését. Így szól vala magában. Hon van jó hírem, kit sok veszedelemmel régen szörzöttem. Jobb lett volna nékem Vidmiát elvesznem, hogy sem császár hiti szegésével élnem. De látta az világ, nem volt az én vétkem, mind lovam akarta, mind magam s fegyverem. De másképpen rendelte az én Istenem, talán még előjön egyszer az én szerencsém. Vagy hogy fog szállani holló én mellyemre, vagy pedig tisztesség én vitéz fejemre. Nem hagyom Delividot én szégyenemre, esküszöm fényes kardra és életemre. Így megyen császárhoz, és így szól ő néki. Hatalmas császár, miért van tiszteleti az vitéz embernek? Mert kockára veti uráért életét, és sohun nem röjti. Az, mit hittel fogad, megállja magában, vitéz, ha nagyon is csak egy vad barlangban, vagy erdőn, vagy mezőn, vagy szép palotában. Hit itt nem kell sohun elhagyni romlásban. Nincsen hát én nékem semmi becsületem, mert viddal harcomat véghez nem vihettem. Én uram s császárom, miért ezt szenvedtem? Hiszem jobb lett volna vittul ölettetnem. Miért kezed nyomát, s hitedet tréfálta az, ki gyalázattal minket elválaszta? Bizony, Amir Jassen más világot látja, hitetlen embernek micsodás jutalma. Bár én halálommal hozhatnám helyére, mely nagy csorba szakadt mi tisztességünkre, de mivel orvosságot elmúlt időre nem lehet csinálni, bánkódjunk helyére. Hanem én csak arra Mahometért kérlek, eresz, Delividdal, karddal szembe menjek, mert vannak mi köztünk halálos törvények, melyet halál ítél, egyszer köztünk váljék. Így szól a Demirhám, de császár mást gondol. Megvénhet mellyéből, mert sok nagy gond omol végre, Demirhámnak okos válaszul szól. Mit kívánod, Demirhám, az, kit nyelved szól? Gondold meg igazán, és nem fölfújt szűvel, ez é magános bajvívásra való hely. Törökország szűne ihon jött velünk el. Egy bajvívást nézzünk, azután menjünk el. Vitéz vagy, jól tudjuk, de vitézségedet kicsin helyre akarod mutatni, s erődet. Kevés haszon, kis tisztesség ebből gyűhet, de viszontag nagy veszély előkerülhet.
Tudod, Hunvajon vitéznek próbája. Ahun sziget várnak megnyitott bástyája, hiszen Vidot Demirhám ottan találja. Miért kerestetik hát helynek mustrája? Ég, Demirhám, de nem szól. Táborból kimégyen. Gondolja, Szulimán benne kételkedjen. Azért ő szűvében végezett, mit tégyen. Egyedül ostromnak megesküdt, hogy megyen. Császár látja, Heában hirdett tanácsot, mert Delimán miát kétszer már elbomlott. Azért ő magához hívatott csak hatot, mindeniket okost, hűvet és hallgatót. Az egyik azt mondja Szulimán császárnak, még egyszer mindnyájan induljunk ostromnak. Tűzzel, vassal ártsunk a sziget várának, s ha akkor nem ártunk, hagyjunk békét annak. Az másik. Nem szükség, mindnyájan itt legyünk. 10 000 gyalogot vár körül rendeljünk, és 10 000 lovast jól elhelyheztessünk, minden segítségét, hogy kirekesztessünk. Harmadik azt mondta. Alikurt labdákkal várat égetheti, tüzes szerszámokkal. Az árkot ki kell bocsátani folyással, az, mi ki nem folyhat, tölteni gyapjúval. Negyedik, igazán megmondá tetszését, mert kívánja vala hazamenetelét. Heában az tábor itt üdőt veszteget, majd az ősz reánkhoz vizeket, esőket. Ötödik, így szólla. Hagyjunk Pécsvárában 2000 gyalogot, 1000-et lóhátán, melyek szigetieket tartják zablában, úgyhogy ne mehessenek soha csatában. Hatodik, tanácslá hazameneseket, mindenik okokat hoz erre eleget. Csak nem hajol császár, halván így beszédet, azonban ihon hozzák Alikurt testét. Ennek csontos ágyúja fejét elszaggatá, jancsárság az testét csak alig kaphatá, mikor szigeti had Zenebonát látá, kimegyen 200 szabja, mind válogatva. 300 töröknek végezék életét, elvagdalták ágyúknak minden kerekét, gyűjtólikakban is vertek vas ékeket. Guzics és Golemi vitték végben eztet. Aj, haragszik császár, és búsul magában, Alikurt hűsége forog gondoltában. Hajradin kapitánbasa ajándékban ezt adá császárnak, igen kommendálván. Immár nincsen néki jobb ágyú mestere, az, mely viselhetne gondot az tüzekre. Azért hamar haragról esik kétségre, sziget, hogy megmarad, véli, szégyenére. Visszameneséről immár gondolkodik, mint légyen békével csak azon aggódik. Jól tudja, hogy hátul oroszlán hagyatik, mely miát békével egyet nem léphetik. Azonban egy galamb szigetből röppenék, kanizsai fészekben eztet nevelték, ugyan szárnyaival oda igyekezék, azonban így véletlen dolog történék. Egy ráró, magasbul megszemlélé prédát, utána indítja két sebes sugárát, az haszontalannak véli csavargását, hát császár sátorában elrejti magát. Gyorsan sok bosztánszki megfogják galambot, és eszekben vévék egy kis papírosot. Ezt galamb szigetből szárnya alatt hozott, az császárhoz bevivék ezt az újságot. Gyorsan magyar tolmácsot véhívatának, az keresztjén levelet kezében adák. Az fölin levélnek így bötűk valának. Adassék ez levél az magyar királynak. Ha kérded, mint vagyunk, mint közel halálhoz, kiknek reménységet már segítség nem hoz. 500-an maradtunk, de mind koporsóhoz sebek miát közel vagyunk, sem világhoz. De az pogány eb is nem kérkedik velünk, hatodát táborának kardalát ettük. Vezéreket, basákat, sokat megöltünk, már csak fejetlen láb az mi ellenségünk. 2 nap alatt eljűn az mi végső óránk, mert fogát sárkányok közörülték reánk. Akkor is mit tehet mi keresztény próbánk? Örömest megmutatjuk ennek világnak. Tűzzel emésztenek leginkább bennünket, mely miatt nem találjuk sohul helyünket. Gondoljuk végezni ott kinn éltünket, károljuk tűz miatt vesztenünk éltünket.
Mi segítségünkről ne gondolj semmit is, mert az lehetetlen, látjuk mi magunk is. De pogány törökben tehetsz kárt nagyot is, ha utána mégyen hadad, és magad is. Mert félnek, mert nincsen sem generálisok, elveszett, ki mit tudott itt kapitányok. Császár és Kajmekán, csak azok hadtudók, Delimán, Demirhám, vakmerő bolondok. 25 000 török ebb fekszik itten, melyek 10 ostrommal jüttek ránk féltekben. Többet mi nem írunk, hanem egészségben Isten tartsa felséged, jó szerencsében. Mikor a Szulimán ez dolgot meghallá, hogy sziget reménységének van utója, szűvet vett magában, és hogy az helyába galamb röpülése ne lenne, bocsátá. Áruló madár, hol vagyon te hűséged? Fogsz éröpülhetni, vajon nem szégyelled? Elárultad uradat, titkos levelét pogány ellenségnek kezében ejtetted. De nem örül le sokat szabadságában, mert ráró mindott kín leste az magasban. Utána röpül le, s elkapá a szárnyán, kegyetlen körmével örül szaggatásban. Császár mindenfelé parancsol ostromot, hogy mindenik vigyen ki tüzet, ki vasot, ki szurokkal öntött kénküves gránátot. 10 000-et kioszta tüzes gránátot. Avulrul vitéz Mársnak fiát, esmerem, esmerem, mint jártatja lovát. Ez én vitéz öcsém, mind magyar, mind horvát, igazán szereti, mert látjuk hazáját. Napfényre néző szem mutatja Sas fiát, körmérül esmerni az vitéz oroszlánt, vitézség próbálja igaz Ríni fiát, mely soha egyiktől is el nem szakadhat. Hiszem, Zríni Péter, kit az én szemem lát, mely rettenti Bosznát és Hercegovinát, láttuk immáron is ő vitéz próbáját, ésszel, kézzel, szűvel, kit törökön csinál. De jaj, nagy szelendek oroszkodik után. Mely dühös írítség párállik ki torkán. Ugyan írítség ez, noha nincs hatalmán, hogy ártson ő néki vitézséges voltán. Ne félj semmit, öcsém, mert látja az nagy ég, vitézségnek árnyékja, hogy az írítség. Ez mind eleinktől maradott örökség, kiben nem szakadhat világ fogytáig vég. Higgyed, mérges foggal reánk agyarkodnak, de nem csak törökök, mert mások is vagynak. Az, kik, mint az rozsda erős vasat marják, hagyján, mert fogukat ők abban elrontják. Látom, de másfelől országunk oszlopja vitéz veseléni jó lovát jártatja. Nagy gond van fejében, mert gond is nagy rajta, mert csak nem esőben országunkat látja. Látom Bottyánit is, vállával országot támasztja, s romlásra nem engedi aztot. És noha ő nem vár senkitől jutalmot, maga virtusából vesz elegendő jót. 100 másokat látok, örömest az, kiket köszönteném, hajtok de most nékik fejet. Mert messzi elmentem históriám mellett, is még elől kell kezdenem szövésemet. Egy idővel megtölt török valahatban, ennek eredeti volt bő Egyiptusban, elméjében ennek iszonyú tudomán, az neve Peniglen, hatalmas Alderán. Alderán az, mely bírt iszonyú lelkekkel, minden elementummal és nagy főhőkkel, égi planétákkal, föld rözzenésekkel, nagy villámosokkal, mennyitőkövekkel. Ez császárhoz belépék. S így kezdte szólni. Hozzád jüvésemet te fogod csodálni, de érts meg az okát, mert fogok használni, mert ellenségidre fogok kárt szállatni. Rettentő lölköket láncozva én tartom, némelyt csak kárára másnak kibocsátom. Az egész poklokon vagyon én birtokom, ezekkel a szkaurt, ha akarom, rontom. Azért semmit ne félj, és ne készíts erőt, csak te nyugodalmasan várj egy kis üdőt. Szigetre ráhozom rettenetes főhőt, kénküves tüzeket, s az egész ördögöt. Meglátod, mit használ Istenek, Jézusok, ha én tudományommal reájok omlok.
De ímé, még én tenéket többet mondok. Fölhozom nagy Alit, mely az ő rontójok. Elhiteti császárt Alderán így szókkal, mert szavát bizonyítja szörnyű átkokkal. Elbocsátja azért tündért szabadsággal, ő viteti magát fekete lovával. Alderán elröpül az fekete lovon, helyt keres magának erdőközt egy síkon. 12 keresztény ifjat ő titkon táborból kihozat, melyek voltak láncon. Ezeknek gégéjét nagy késsel megmetszi, ártatlan véreket medencében teszi. Több társait osztán magától elküldi, az nagy teátrumon csak magát szemléli. Vala oly időben, az mikor Délia pánisten szerelmére meggyújtja vala, mikor nedvességével első álomba világi emberek elegyedtek vala. Alderán egy részvesszőt kezében vészen, iszonyú cirkulust maga körül tészen, duplázza nem messzi osztán az fövényen, legbelsőnek maga áll az közepében. Csuda karakterek tűle formáltatnak, keresztény véréből minden cirkulusnak, de még úgy is békét nem ad az holtoknak, mert minden kerékre négyen húzattatnak. Négy világszegletre elröndöli őket, és mindenik mellé tesz rúd bíjegeket. Így engeszteli pokolbéli lelkeket, és így kezdi el rettenetes verseket. Halljátok, siralmas pokolbéli lelkek, kik égben társokat el nem szenvedtétek. Halljátok, rettentő Acheron istenek, Plúton és Terapon és főfejedelmek, Belbuzel és Hárpád és Flegeton ura, Styx létefolyásnak iszonyú gondosa, egész Kocitusnak kegyelmetlen hada, az, kik elestetek égbül az föld ala. Halljátok és jertek az földbül ki gyorsan, egyik se maradjon az pokol gyomrában. Most kit ti kedveltek, az az óra itt van, az kiben Kaurnak kell menni romlásban. Harcot és viadalt rájok parancsolok, nagy kegyetlenséget titülletek hívok. Jüljenek hát elő, Styx lobogós lángok, fúriák, hárpiák, 100 briareusok. De semmi íszókra még mozdulás nem lett. Flegeton semmi jelt, hogy kikészül, nem tett. Azért nagy Alderán haragudni kezdett. Kegyetlenül üti lábával az földet. Üti kegyetlenül az földet lábával, iszonyúan rikolt, haragos szájával. Hát még nem halljátok, ó nyomorúsággal rakva, kínzott lelkek, ó nagy búsulással! Nyomorultak, azt tudjátok-e, nyelvemet nem tudom megnyitnya, és nevezni nevét annak, az ki égben hagyta istenségét, és az földön fölvette embernek személyét? Vagy elfelejtettem 77 nevét annak, az ki égbül tikteket levetett? Vagy annak kínait és ártatlan vérét, melyet ingerléstekből ártatlan ejtett? És ráment azti nagy tüzes váratokra, és szent lelköket azti bosszúságtokra kihozta, és atyának jobbik karjára ültette, örökké való csúfságtokra. Alig mondhatná ki Alderán ezeket, ihon sötét főhők fogák az egeket. Háromszor megrázá Lucifer az földet, és bésötétítteté csillagok fényét. Ihon az föld színét feketén befogták. Az eget is szörnyűen béburították. Tigrisek, sárkányok, kegyetlen hiennák, rettenetes óriások és kimérák. Ott vagyon Tantalus együtt asztalával, Fene Atreus, Likaon gyalázattal, Medúza feje is, mérges tajtékokkal, szörnyű Eumenides, lobogó fáklyákkal. Ottan Diomedész, fene lovaival, kegyetlen Terodamán oroszlányokkal, iszonyú Buzíres véres oltárokkal, Prokuszták lesztrigonok iszonyúsággal. Ottan meghalhatni Szkillák ugatását, kegyetlen Gérion szörnyű jajgatását, fene Mezencius és Faláris kínját, ezer Briareust, Cerastát és Hydrát.
de mindezek között kevéséggel sétál, az világröttentő szörnyűséges halál. Mindent irtózással meggyőz, és nagysággal, mindkét keze terhes, iszonyú kaszával. Így jönnek az lölkök, és más ezerformán. De kinek vagyon ezt leírnya hatalmán? Elől jön Plútó is tüzes lova hátán, elől Asztragóra kényküves taligán. Ezek előtt Alderán így nyitá meg nyelvét. Halljátok, halljátok Alderán beszédét! Ki vette ördögnek el az ő fegyverét? Vagy ő hatalmában kicsoda csorbát tett? Egyszer, azt megvallom, égből leestetek, és csillagos eget örökkén vesztétek. De senki nem vette el ti fegyveretek, nem tett erőtlenséget senki bennetek. Mégis ti szégyennel csak elszenvedtétek, mikor az föltámadt ember közületek kivive lelkököt, és mind közületek nem volt, ki ellent állott volna keresztnek. Minden nyavajátok onnan jött azután. Hír kitrombitálta, szemetek köröztván nem mér megállani, és az föld gyomrában elbújtok előle, ha előttetek van. Lá, ha ember bosszút egyet elszenvedett, régen ellenségnek többre okot ejtett. Miért rettegtetni kell az vitéz szívet, az mely az égben is oly nagy próbákat tett? Ihon, újabb bosszúság jön fejetekre, az ég azt végezte ti szégyenetekre, hogy minden ellenség fusson keresztjelre, és minden tisztesség szálljon köröztjénre. Így van, mert egy néhány nyomorult köröztjén világ három része ellen bújt szigetben. Nincsen bizodalmak ő nékik semmiben, csak abban, ki függött, s az ő köröztiben. 500-szor 1000-en megszállottuk őköt, harmada otthagyá kedves életünköt. Két fa köröztül dűlt, meggyőz mi bennünket, minket törököket, ti híveiteket. Fölfakadt fegyverrel, föl és vitézséggel, jertek rá szigetre kénkűvel és tűzzel. Porrá kell égetni mind emberrel, kűvel, rontani kell együtt emlékezetével. Itt hallgata Alderán, de az pokollölkök sűrűn sziget felé mind elröpülének. De kiállt Alderán, parancsol az földnek, nagy alit kihozza vesztére szigetnek. Hallgat az föld, de amaz veri lábával, és így nyitá meg nyelvét nagy rikoltással. Elpártolni tőlem akarsz éj károddal? Kedvemet megszegni megátalkodással? Én, Alderán, hagyom, azt ki sötétítök, s főhőben öltöznek, ha akarom, egek. Ha akarom, viszont az főhők leesnek, és tisztán maradnak az levegő egek. Ha akarom, szómmal tengert háborítok, és mikor akarom, habot leszállítok. Én minden szeleknek bízvást parancsolok, tőlem hallgatnak minden elementumok. Tégedet is égből alászállíthatlak, aranyos hold, ha segítségemre hílak. És koporsóban is hagyott árnyékoknak miért így erővel ne parancsolhassak. Jűj ki, Hazret Ali, jűj ki földgyomrából, hozd ki nagy zöld kifárt, te mély koporsódból, ismét kell itatni lovadat vértóból, már elfeledkeztek kaurok voltodról. Nagyot ordít az föld így parancsolatban, egyszer s mint két felé megszakad magában. Előhöz egy lovast fehér szín atlaszban, feje takarva van tiszta patyolatban. Szög ló van alatta, de szomorúsággal jártatja az lovat a szép holdvilágnál. Egyszer nehéz szemmel föltekint haraggal, Alderánt meglátja nagy cirkulusoknál. Kicsoda engemet kínomból fölzörget, és nagyobb kínra híj átkozott fejemet. Így szól Ali, kicsoda fekvő helyemet kereste meg, nyugvásból fölráz engemet. Aj, nagyobb kín tudnak emberek találni, hogy sem kínzó ördögök meg is gondolni. Nagyobb kín én nékem világot most látni, hogy sem azok, kiket szoktam elszenvedni. Mit akarsz én velem, kegyetlen Alderán, hogy általam örülj sziget vár romlásban?
de te eszes lévén csalatkozol abban, hiszen vég szakadott az én hatalmamban. Szigetben nem laknak olyan köröztjének, kiknek árthassanak alkorán levelek, sem az pokolbéli és koporsós lelkek, nagyobb Mahometnél istene ezeknek. Mert ő fog én velem égni örök tűzben, miért gyönyörködtünk az keresztény vérben? Nem örül az Isten büntetés veszőben. Mi voltunk, ám küldött minket örök tűzben. De ezek már más üdők és más emberek. Látom, az Istennél igen kedvesebbek, hogy sem előbb kik voltak egyenetlenek, és ők is elesnek, de jaj, véretöknek! Hárman kegyetlenül éltét Szulimánnak megfonyták, küsüdőt várnak kemény párkák, ezentúl meglátod, miként elszaggatják, és semmi haszonra jöttek ki fúriák. Ám én is ott lészek, s nézem mesterséged, ördögökkel együtt mit használnak néked, de zöld fikáromat kivonjam nevéjed, mert Isten kedvéből az mind már porrá lett. Így szól Hazret Ali, s rettenetes lován röpül keservesen az több lölkök után. Akkor ezbe vevé ő magát Alderán, hogy keresztjénekkel az igaz Isten van. Röpül és érkezik iszonyú seregben, hon Flegeton kevert minden sötétségben, hon az Tizifóne fúj iszonyú kürdben, Belzebúb sereget rendelt sötét égben. Futkosnak fúriák iszonyú fákjákkal, azt tudnád, világot meggyújtják azokkal. Kegyetlen harfiák iszonyú szájokkal véres mérget okádnak nagy undoksággal. Haragos asztrogára szeleknek kapuját megnyitá, beütvén villámos dárdáját, és leoldá láncról az kevény nyakokat. Ők szárnyokat keresik, nagy sziget várát. Akkor Euruszt bajra hívá északi szél, Amasz pedig fegyverétül semmit nem fél, Bóreász haraggal sugár szárnyára kél, ez mindenik szigetnek kegyetlen veszély. Meghajtá szivárvány aranyos kézíját, erősen villámlik, mintha lűne nyilat, kevély Orion is forgatja nagy kardját, mindenik szigetre és szigetre kiált. Futnak az bástyákra keresztény vitézek, de nem állhatják nagy erejét az tűznek. Járnak az langjai Vulkánus Istennek, senkit az bástyákhoz közel nem eresznek. Mert az törökök is sok tüzes labdákkal egyaránt futkosnak szörnyű fúriákkal. Az külső várat már megvették ostrommal, Bán belső várban szorult 500 magával. De ottan sem lehet maradás sokáig, mert tűz fejek fölött már sűrűn villámlik. Sok ezer lélektől zríni kés értetik, ő pedig, mint egy kű, semmit sem rettenik. Így mond vitézinek, ne féljetek semmit, mert ezzel Isten érdemünket öregbít, ha száz ennyi ördög dühös szájt reánk nyit, de nem árt lelkünknek, mert az Isten segít. Pokolbéli lölkök vannak ellenséggel, az mi reménységünk van pedig Istennel. Ő érte meghalunk, mi jó kedves szűvel. Legyen úgy, az, mint ő szánta magában el. Így szól, és így csinál szűvet ő magának, és az ő rettenetes vitéz hadának. Parancsolja osztán három fő vajdának, hogy az várpiacán ők harcot álljanak. Ezek bátorsággal törökre omlának, külső vár piacán az törököt vágják. Heákban, szemekben künkű esőt fújnak, késértő ördögök, mert vitézül járnak. Ott fegyver fegyverrel összve találkozik. Vitéz is vitézzel összve elegyedik. Sötétségben köztök csak jajgatás hallik. Rettenetes halál köztök gyönyörködik. Kifújja az lölkét sok sebein által, ki magából ereszti nagy átkozódással. Nem hullasz keresztény, de török falkával, mert egyszer s mind veszni fog vitéz virágszál. Láttatik, hogy az tűz száll keresztjénekre, pedig inkább ráhull pogány törökökre. Szerecsent és tatárt, törököt veszélyre mind egyaránt elhajt, Istennek tetszése.
futkos kegyetlenül megdühött Delimán. Káspiai hegyben, mint sívó oroszlány, ó, mennyi tüzeket ő szigetben béhány, mennyi csapást fölvesz ő maga pajzsán. Egy nagy karbunkulus az sisakján vala, ezen sötétben is megesmerik vala, de jobban az kűnél fénylik ő szabjája, jobban szabjájánál az ő bátorsága. Ő, mint egy éh farkas, az barom ól körül, mellyével próbálja, ha kert előtted ül. Így jár Delimán is a szigetvár körül, próbálja, előtte, ha kűfala ledül. Demirhám másfelől hasonlít fúriát, mert rettenetesül forgatja nagyvasál. Delivíd, Delivíd, minduntalan kiált. Hon vagy, miért rejtetted el magadat? De bújj el fal közé, vagy földnek alatta, bújj el, azhon lakik Indus, s Garamanta, megkeresd Delimán, s lölköd kibocsátja, ez az rettenetes kezembéli dárda. Nem tűrheti tovább Delivid íszókat, az harcot elhagyá, s hon török ebb ugat, oda rugaszkodik, és néki így kiált. Hitetlen, hon láttad az én bújásomat? De te hitetlen vagy, s meg nem érdemled, hogy Delivid kardot is vonjon ellened, mert hitedet, szódat és emberségedet mind összekevervén egyszer s mind megszegted. Megesmeré Vidot szavárul szerecsen, egyet fohászkodék nagyot keservesen, és így szól a Vidnak törökül eszesen. Kérlek, hogy hallgass meg, Vid, figyelmetesen. Mindketten csalatkoztunk az mi elménkben, sem te el nem bújtál, sem én jó hitemben. Csorbát sem gyalázatot soha nem tettem, bújásodat harag mondatja én velem. Ha az egész tábor megszegte az hütit, esztelenek gondolván az én vesztemet, én vagyok én vétkes. Láttál jól engemet, láttad-e, hogy kértem kitül segítséget. De ez meglett immár, most időnk van hozzá. Jer ki az mezőre, ne nyújtsuk hosszabbra. Megválik Delivid s Demirhám kicsoda. Éljen, kinek Isten engedi, s jó kardja. Nem menne örömest Delivid kivárból, mert nincs engedelme annyira urátul. De török nem akarja hagyni magátul, azért bátorsággal Demirhámmal indul. Ó, mely keservesen hagyja el jó urát, Delivid, érötte, mert sok könnyet hullat. De mikor meglátja Demirhám sírását, így mond. Oly igen, félsz é, szenvedni halált. Mégis sír, Delivid, s így felel sírtában. Esztelen, mit gondolsz? Félelem voltában, hogy sírjon Delivid, csalatkozol abban. Éltemet, halálomat tartom egyformán. Egyik is gyalázatot nem hozhat nékem, sőt, én halálommal öregbül jó hírem. De sírok, józ ríni, mikor jut eszemben, veszni kell néki szigettel egyetemben. Látom, hogy ma elvész az a szép virágszál, mert kereszténységet oly igen vígasztal. Látom, hogy az ég előtte nyitva áll, és várják angyalok ütet vígassággal. És kis bosszú állás ez helyett te fejed? Én szomjúságomnak kevés az te véred. Egész muszurmán hit ennek egy csöpp vérét soha elegendőül meg nem fizethet. Mosolyog Demirhám, de belől mást forgat, mert elől megérzi utolsó óráját, szűve jövendől csuda gondolatokat, mégis bátran néki keményíti magát. Mikor szigetvártul jó tovavalának, egy szép kerek rétet völgybe találának. Azt tudnád, akartva ez harchoz csinálták, itten halálos bajt csak ketten vívának. Rettenetességgel Demirhám haragját éleszti magában, kirántja szabjáját, de Vid előbb égben az Istenhez kiált. Uram, tekints meg most égbül, te szolgádat! Te zsidó gyermeket Terebintus földben Góliát ellen tetted győzödelemben. Téged dicsértenek égő kemencében Szidrák, Misák, Abadnego nagy örömben. Uram, most úgy légyen, az, mint te akarod. Íszók után kirántá az éles kardot,
nem messzi magától nézi Demirhámot, nehéz fegyver alatt, hogy fúj, tüzet, lángot. Összvecsapának aztán oly kegyetlenül, mint tengeren gája, ha kettő összvedül. Az, ki vízen marad, annak szűve örül, az, ki esőben van, annak kétségben hűl. Így most az két vitéz jól vigyáz magára, forgatja szabjáját társának kárára. Mindenike pedig készebb az halálra, hogy sem egy kis félelem mutatására. De pogány két kézzel emeli fel kardját, lebocsátva találja Delivics sisakját. Onnan csuszamodván megsérti oldalát, úgy, hogy onnan folyni vörös patakot lát. Delivid nem retten, ugrik Demirhámhoz, és nagy erősséggel csap az orcájához. Nem megyen helyában vitézkart pogányhoz, orra közepétül lemene szájához. Akkor vért és mérget okádik szűvéből, nem tarthatja magát haragos mérgéből, nem vigyáz, hogy ellent vessen mesterségből, újítton újítja csapást kegyetlenül. Delivet pedig megkapja az nyakát, másikkal megnyitá sok helyen oldalát, verődik kezében és ordít, nem kiált, mert sebektül, haragtul ő nem is szólhat. Demirhám, mint fákja, hogy látja utóját, duplázni akarja vitézséges voltát. Vid kezéből gyorsan kitekeri magát, s nagy csapással vágá Delividnak nyakát. Sisakjával osztán megvágja homlokát, tovább nem tarthatja lábon immár magát. Ledül, és dűlve is megvágja az lábát. Végezni akarja vitézül óráját. Vid pedig eséshez jobban kényszeríti, mert mellyét fényes karddal ketté feszíti. Annak siralmas lelkét föld alá veti, nagy árnyékkal életét besötétíti. Maga is, Delivid, tovább nem mehetett, csak alig magában tartja az életet. Közel Demirhámhoz ő is ott elesett, látja ég az lölkét, fövény szíja vérét. Légy bizonsága ég Delivid végének, mert sok szemmel nézted utóját éltek, egy csöppig kiadta vérét Istenének. Légy tudománytévő Delivid végének. 15. ének. Bán végső óráját közelgetni látja, az egész seregét csoportva hívatja. Azokat is, az, kik mentenek volt az harcra, kik közül Delivid ott maradt csak maga. És így szól ő nékik. Vitézek, látjátok, most mi állapotban velem együtt vagytok. Nem csak kárt hoznak ránk törökök, tatárok, de tűz, de vas, de minden elementumok. Mindenképpen próbál az Isten bennünket, valamint az ötvös tűzben aranyművet. És mivel, hogy látja az mi hűségünket, égben szép koronát nékünk készítetett. Nem haragszik már ránk, mert itt büntetését megvette bűneinkért, s igaz törvényét beteljesítette. Most hűség érdemét az nagy mennyben készíti, s oda visz minket. Ne irtózzunk azért mi halálra menni, mely örök örömre Grádicsot fogadni. Ma, vitézek, éltünket el kell veszteni, és ma minden próbánkat lepecsételni. Mi vitézül éltünk, vitézül meghalljunk, egész ez világnak ezzel példát adjunk. Ma mi tisztességet nevünkre szállítunk, mai nap szépíti minden elmúlt dolgunk. Nem hurcol bennünket pogány ebb pórázon, nem visz minket császár kötve triumfuson. Végső óránkon is az török romoljon, lássa keresztjénnel, hogy az Isten vagyon. Mivel az tűz miatt itt nem maradhatunk, mihent Isten engedi az hajnalt látnunk, kimenjünk az várból, és ott megmutassuk, kik voltunk éltünkben, most is azok vagyunk. Így mondá nagy Zríni, s az egész vitézek örömmel mondásához valának készek,
Száll más mindenkiben, s az ő vitéz szemek bátorságban villámnak, mint gyémánt küvek. Hangos zöndülés lén az vitézek között, mint mikor kemény szél megfújja az erdőt. Mindenik csak alig várja azt az időt, az, mikor Istenhez bocsáthassa lelkét. Pajst, páncérokat, szabja hűvelyeket magoktól elhányák minden nehézséget, mert jobban kívánják ezeknek sebeket, melyek által égben eresztik lölköket. Zrínyi pedig, megyen az gazdag tárházban, minden drágaságot ő rak egy rakásban, visz tüzet alája osztán egy fákjában, mind füstbe bocsátja, az mennyi kincse van. Egy dolmánt, egy mentét csak választ magának, az, mely legszebb vala mind közte azoknak. Ebbe szokta mutatni magát udvarnak, ebbe menyegzőknek és triumfusoknak. Két aranyperecet választa azután, ebben jelt csinál a vitéz úri karján, egy kócsak tollat is szegeze sisakján, 100 aranyat két felé tett dolmányában. Ó, mely csuda dolog, hogy jutalmat szerez maga hóhérának! Mely kemény vitéz ez! Említése halálnak igen keserves, retteget előtte Hektor és Achilles. De halálakor is szigetnek Hektora, hogy ő bátran nézhet szemmel az halálra, és bár öltözzék rettenetes formára, megmutatja, s mind kell menni bátorságra. Meggyújtá az kéncset, és mind megégeté, fegyverét azután szögrül leszedeté. Szántalan sok közül egyet megszerete, oldalára esztett vitézül fölköté. Ül vala az Isten abban a székiben, azhonnan világot nézi kegyelmesben. Méltóság, tisztesség nagy áll körületben, trónusa helyheztetve nagy örökségben. Szerencse s természet alázatossággal állnak ő alatta, készek szolgálattal, dicsőség előtte foly nagy patakokkal, végtelen kegyelme tengerformára áll. Megszámlálhatatlan dicsőséges lölkök dicsőséget előtte szépen énekelnek. Zsidó poétának untalan az versek, királyi formára hárfájával mennek. Égi muzsikának gyönyörű szózatja, szép echónak választját megváltoztatja. Szent, szent, szent mindenható Isten, Jehova, egész mennyei sereg vígan kiáltja. Kerubin, szerafin seregek vígadnak, a szent bárány előtt magokat alázzák, és más seregek fehér ruhában járnak, báránnyal mindenütt ők is ottan vannak. Ilyen méltóságból nagyon parancsola, az az jó, az az igaz, az nagy Jehova, hogy minden muzsika egyszer s mint hallgatna, és hogy összvegyülne mennyei udvara. Úgy lőn, mint akará, és összvegyülének az egész mennyei gyönyörű seregek. Alázatossággal hajolnak Istennek, ő pedig így kezdte beszélni nékiek. Halljátok! Halljátok, ti forgandó egek! Halljátok, híveim, égbéli seregek! Halld meg föld és világ és világi vizek az én mondásomat, és ti nagy tengerek! Bolond vakmerőség nyilván van nálatok, kivel rám óriást támadni láttatok. Azt tudta az kevéi, büntetést ő rájuk társaival együtt, hogy én nem találok. Elesett, meglüvém mennyei küvemmel, s elhagyatám véle eget örökséggel. Elhatta az eget ő, de kevéséggel most is zörgölődik, nagy vakmerőséggel. És nem elégszik meg sok ezer lölköket számtalan bűn közül, hogy ő harácsot vet. Meri háborgatni az én híveimet, kik tőlem választva vannak, kedvesimet. Ahon, szigetiek! Én értem harcolnak, és az én hütömért már sok vért hulladtak. Pokolbéli lölkök rájok agyarkodnak, és igaz hütükből kiverni kívánják. S miképpen lehessen ezt nékik engedni? Igaz Isten lévén hogy tudjam szenvedni? Nem,
Nem. De hogy egy had menjen fegyverközni, be kell földfenékre is még őket űzni. Eredj te, Gábriel, mennyei sereggel, eredj szigethez, erős fegyveres kézzel, ott találod őket, de onnan te űzd el, roncs meg őket együtt nagy kevéségekkel. Nézd aztán, hon vannak szigeti vitézek, ha testi köntösből levetközik lölkök, az ti kezetökön előmben jüljenek, itt rendelt helyekben örökkén legyenek. Így mondta, de nem nyelvvel és nem szózattal, hanem tündöklő isteni akarattal. Értik az angyalok, mert nagy boldogsággal egyeznek az Isten nagy akaratjával. Gábriel magával azért egy sereget elvive gyors szárnyon, s jelül egy keresztet. Fénylik vala az ég, merre röpülését tartja a szép sereg, s az ő sietését. Alázatossággal szivárvány kapuját megnyitá előttök, és mond áldásokat. A szép teljes út is, megcifrázza magát, látván az nagy Istennek sok szép angyalát. Az göncös szekere viszi sok fegyverét, mennyei seregnek könnyebbíti terhét. Fegyverhozó sas készíti mennyküvét, kivel letaszítsák ördögös sereget. Fohászkodik Herkules, nem mehet véllök, nem lehet üressége az ő helyének. Áll mozdulatlanul, istrázsát az égnek tartő nagy botjával, ellenz ellenségnek. Halhatatlan sereg levegőn megálla, csak maga Gábriel szigetben leszálla. Zríni, hogy halálhoz elkészült, találá, és szintén Istennek esedezik vala. Elejben tűnék Gábriel szárnyával, méltóságos vala angyali ruhával. Az ő teste vala befödve bíborral, az keze fegyveres langozó pallossal. Az másik kezében egy szép pálma ágot koszorúval együtt magassan föltartott. A sötétes házban fényességet hozott. Gábriel Zríninek akkoron így szólott. Ó, seregek urának kedves szolgája! Egész kereszténységnek vitéz virágja. Te voltál Jézusnak megszentelt hadnagya. Ihon az Istennek az ő koronája. Ezt küldi te néked az hadverő Isten. De mást készítetett, az ki lesz fejeden. Fényes csillagokból kötve lesz örökkén. Fogod azt hordozni az magas egekben. Angyali légiót küldött Isten néked, te segítségedre, kivel meggyőzheted ezt az nagy nyavajában zabált ellenséged, kik pokolból jöttek kevélyen ellened. Azért vidámíts meg emberi szűvedet, duplázd meg utóján nagy vitézségedet. Ne lássa vén tolvaj elvágott fejedet, hanem az föld alá küld előbb ő lelkét. Így mondta az angyal, és megvidámítá, mennyei sereget égből leszólítá. Nem messzi, Lucipert seregestül látá, arkangyal előtte így száját megnyitá. Mit csináltok itten? Ho-ho, ti nyomorultok! Ó, nagy kínokban is fölfuvalkodottok! Világnak Istenét talán nem látjátok, mely nagy mennyküvekkel fegyverkezett rátok? El vagyom végezve Isten titkaiban, hogy kik itt meghalnak mastan szigetvárban, mi velünk menjenek Isten országában. Mit vártok reájuk hát itten helyában? Menjetek átkozottak az föld gyomrában, ottan bűnösöket zaklassátok kínban, fussatok el gyorsan sötét Acheronban, az a te helyetek örökös átokban. Így szól, és reájuk mennyei pallosát rettenetűsül fordítá nagy haragját, mert látá, késéssel készítik útjokat, és nem örömest fogadják parancsolatját. Angyali légió szép fényes szárnyával, fekete seregre üte bátorsággal, de ők megesmerék előbbi próbával, hogy győzhetetlenek ezek hatalommal. Azért, mint forgószél keveregnek égben, keservesen üvöltnek sötét főhőkben,
így kákognak hollók, ha sas jünközik ben, és éjjeli varjúk így járnak széltében. Csak te vagy, Alderán, az ő nyert prédájok, azt te lelked leszennékik triumfusok. Elragadák eztet, kibűl jut sok átok, testestül lelkestül lén az ő prédájok. Így hagyják ördögök világos világot, és noha még szintén meg nem hajnalodott, de szép harmatosan sötétbül hasadott szép hajnal, és mindent jóra bátorított. Zrini, jól esmervén életének végét, 500 bátor vitézt számlál maga mellett, minthogy nem tűrheti immár égő tüzet, kiviszi magával azért mind ezeket. És az várból kimegyen nagy bátor szűvel, előtte törökök futnak szerte széjjel. Az piacon megáll, és szörnyű szemével nézi, hogy hon vagyon pogány sok sereggel. Így kegyetlenül jön oroszlány barlangból, és így szörnyen fényli kométa magasból. Ez nagy országokra kár nélkül nem fordul, szörnyű jövendőket hordoz hatalomból. Így félnek törökök Zrini látásától, mert tudják, nagy veszélyekre rájuk burul. Zrini piacon is nem maradhat lángtul, azért lassan ballag az külső kapuból. Hum vagytok ti mostan, világrontó népek! Hum vagytok földemésztő szörnyű seregek! Hon török, hon tatár, sötét szerecsenek! Hum vagytok három világról kevert népek! Ihon előttetek Zrini áll fegyverben! Hon van az török márs vakmerű szűvében, Delimán, hon száz más ebben a seregben, kik Zrini vérét szomjúzták békességben. Édes az vitézség az ember szájában, de nagy, s rettenetes halálos próbában. Ezt rettegve nézi vakmerő Delimán, mint nyárlevél, úgy reszket Szultán Szulimán. Messzi dombról nézi ő kijövetelét, de mégsem tarthatja rettegéstől szívét. Jaj, hányszor megbánta, szállotta szigetet, hány átokban keverte megőszült fejét. De nem csinál pompát Zrini törököknek, nem mutatja veszték sokáig ezeknek. Ő vitéz fegyverét, de mégyen ellenek, 500 halál mégyen háta után ennek. Itt fegyver fegyverrel találkozik összve, vitéz is vitézzel kapcsolódik közbe, vér, jajgatás és por megy égben keverve, törik dárda, kopja, szabja elegyedve. Halál formára jár bán törökök között, mint az langos harap, ha nádban ütközött, mint az sebes vízár, ha hegyből érkezett, oly kegyetlenségben Zrini most öltözött. És ledül előtte nagy óriás csebár, hal jakul átokkal és csirkin teftedár, esik zöld zászlóstul nagy jakul barjaktár, esik Mahomat vér, szerecsen Zulfikár. 100 szabja, 100 dzsida Zrini pajzsára egyszer is mint esik, mint kőeső házra. De ő ezt a főhőt minden csodájára tarja csak egyedül, törökök kárára. De Murtuzán basa, mint megsérült medve, szégyentül s bosszútul, mert hűl kemény szüve, jól jut most eszébe, ájgasztul kötözve, és nagy Szulimánnak volt tűle vitetve. De egyetlen fiát ő jobban siratja, Zrini keze miát volt ennek halála. Azért ő akartva ilyen bosszúságra élesíti szívét, iszonyú haragra. És mint tüzes lidért száll le az főhőből, kinek lángos farka szikrázik sok tűztül, így Murtuzán basa keresztényekre dül, halálra, haragra az ő szűve készül. Nem szól ő semmit is, rettenetességgel halva Bata Pétert maga előtt dönt el. Három keresztjénnek veszi életét el, is meg többre készül, s nem elégszik ebben. Összve találkozék ő Novák Ivánnal, összve keveredék szabjája szabjával, de Novák elvágá kezét nagy csapással, azután fejét is, vitéz bátorsággal. De nem áll meg itten Novákovics Iván, mert meghal miatta Pervíz, Bicsír, Arszlán,
és nem kevesebbet teszen Orszics István, mert lelkét okádja előtte Balbazán. Itten kezd hullani török, sok számtalan. Itten sebesedni mindenféle pogány. Ki nagy Allát, ki Mahometet kiáltván vérökben feküsznek az földet harapván. Itt zászló zászlóval nagy csoportokban hull, amott fekszik sok török halva lovastul. Imit félholtan vitéz vitézre burul, ki alatt ló fekszik, némely ló alatt fúl. Félholtan némelyik marja ellenségét, amaz, mint vérszopó szomjú hozza vérét, ki sebeken által bocsátja ki lelkét, ki szorosságtól fúlt, ott hagyja életét. Rakásokban fekszik ló, fegyver és vitéz, holtan is keresztény az nagy egekre néz, de az lölke után töröknek földben néz orcája, mert tudja, Isten nem kegyelmez. Gázol rettenetesül zrínyi vértóban, vérkataraktákat indít meg pogányban, messziről megismeri ütett Delimán, de rettegő szűve, de félelemben van. Nem esmert az előtt ő soha félelmet, akaratja nélkül, de mostan rettegett, mert látta Zrínynek hatalmas fegyverét, látta nagy próbáját és kegyetlenségét. De mindezek közt is szűve helyére áll, mikor gondolatjában tisztessége száll. Sok okot magának vitézségre talál, és így ő magának kegyetlenül szólla. Hát nem vagyok én most is az Delimán, ki veszélyt kezemen hoztam Szigetvárban, az ki vitézséggel hagytam magam után vértót, holttest halmot, almás vizepartján. Jaj, szívem, állj elő, ó, én vitézségem! Mit rettek Skaurtól, megnőtt emberségem? Ez nap, s ez az óra az egész életem, megfényesíti vitéz cselekedetem. Most Zrínyre megyek nagy vitézségemmel, noha kevékedik isteni erővel. Nekünk is Mahomet segít nagy szentséggel, az mi testünk is van elevítve vérrel. Így mondta, s kezével megrázá nagy dárdát, neveli magában hatalmas haragját. Amfiteátrumban így láthattál bikát, az ki az fövenyben köszörüli szarvát. Mely kapál csarnokon, s fújja az fövenyet, látván maga előtt kevély ellenséget, és előbb próbálja fában nagy erejét, hogy sem ellenségre kivigye fegyverét. Így tészen Delimán. És nagy sebességgel bánra rugaszkodik, teli sok méreggel. Reáveti dárdáját hatalmas erővel, ítéli, hogy nagy bánt lefekteti ebben. De Isten angyala elvevé erejét, mert Zilni pajzsán tompítá meg hegyét. Tatárhám dárdája az földre leesett, csodája Delimán ezt a történetet. De kemény kezével ő szabját kirántá, ebben pozdorjára bán pajzsát rontá. Sokáig dühössége, de nem tarthata, mert Zrínyi kardjának ellent nem állhata. Kegyetlen csapással bán az ő sisakját, gyorsan ketté vágá, és megsérté nyakát. Az másik csapással megnyitá oldalát, honnan bőven folyni vörös patakot lát. Fúj, lángott tatár, s összveszedi erejét, bánnak kegyetlenül kézzel üti mellyét. De bán ketté vágja, precopít a fejét, és habzó vérére kiönti életét. Holta után élte árnyékban elröpült, nagy keserűséggel, mint egy füst úgy eltűnt. Halála határán ő vadsága megszűnt, s lölke örök éjre sok mással elegyült. És semmit sem késik ott az ő halálán, de mást és mást áldoz és nagy halomban hány. Kis eledel így tűznek 300 pogány, ezeket levágja horvátországi bán. De az vitéz Delimán mihént elesék, egész török tábor gyorsan megfélemlék. Legvitézbb emberek rettegni kezdének, és azután futni, az mint van erejek. Az futó népekkel összvekeveredett, vágja mindenfelé az futó népeket. Végre császárhoz is, nem messzi érkezett, Zrínyi távolról is megismerte őtet. És egy nagy óhajtást az Istenhez bocsát,
mert tisztességéért keresi az próbát. Aztán sietséggel megy, azon császárt lát, fegyverében viszi szörnyű villámlását. Sok ezer bosztáncsi, számtalan spahoglán, az megijedt császárt veszik körül sáncban. De mindazonáltal neki megy Horvátbán, utat csinál karddal, iszonyú hatalmán. Mert nem mér állani senki elejben, senki nem mér nézni vitéz szemeiben, százat egymás után ő megöl egy helyben. Még más százra viszen halált, kéméletlen. Szulimán jó lóra ülni igen siet, de bán gyorsasága már régen ott termett. Tizet ottan levág császár segítségét, így császárnak aztán Zrínyi szólni kezdett. Vérszopó szelendek, világnak tolvaja, telhetetlenségednek együtt órája. Isten bűneidet tovább nem bocsátja, el kell menned, vén ebb, örök kárhozatra. Így mondván, derekában ketté szakasztá, vérét és életét az földre bocsátá. Átkozódván lelkét császár kiindítá, mely testét éltében oly kevélyen tartá. Ez volt vége az nagy Szulimánnak, ez ő nagy híres hatalmasságának. Az Isten engedte gróf Zrínyi Miklósnak dicséretit ennek hatalmas próbának. Mikor bán visszanéz, meglátja távulról elmaradt serege, török kard miát hull, mint pásztor nyájához ő hamar megfordul, és így szól hozzájuk nagy hangos torkából. Eddig éltünk vitézek tisztességéért annak, ki köröztfán holt, szabadságunkért. Ma meghalljunk örömest, és jó hírünkért vitézül meghalljunk azért mindezekért. Ahon nyitva látom Istennek országát, ahon jól esmérem nagy Elohim fiát, esmérem, esmérem az Isten angyalát, ronthatatlan ágból tart nékünk koronát. De török számtalan körül végsereget, messziről jancsárság lüvik vitézeket. Nem merik próbálni, mert karddal ezeket, senki várni nem meri az ő kezöket. Mind ennyi között is egy jajgatás nincsen, mert nagy vígassággal s örömmel hal minden. Az, mely helyben állnak, ugyanazon helyben bocsátják lölköket, Isten elejében. Nem mér az nagy bánhoz közel menni senki, de Jancsár golyób is Zrínyit földre veti. Melyében ez esett, más homlokát üti, vitézivel együtt az földre fekteti. Angyali légió ott azonnal leszáll, dicsérik az Istent hangos muzsikával. Gábriel bán lelkét két tized magával földről felemeli gyönyörű szárnyával. És minden angyal visz magával egy lelket. Isten elejében így viszik ezeket. Egész angyali kar szép muzsikát kezdett. És nékem meghagyják, szómnak tegyek véget. Vitézek, Istene! Íme, azt te szolgád, nem szánta éretted világi romlását. Vére hullásával nagy bötűket formált, így szubszkribálással néked adta magát. Ő vitéz véréért, vedd kedvedben fiát. Berekesztés. Véghöz vittem immár nagy hírű munkámat, melyet írígy üdő, sem tűz el nem bonthat, sem az ég haragja, sem vas el nem ronthat, sem az nagy ellenség, írígység nem árthat. És mikor az a nap eljön, mely testemen csak uralkodhadik, fogjon el éltemen hatalma, magamnak ugyan nagyobb részem hordoztatik széllel az magas egeken. És honnan Szkítiából kijött magyar vitéz, merre vitézségét látta világ nagy rész, azokról helyekről minden szem reám néz, hírrel, böcsülettel,
valamíg világ lesz. De híremet nem csak keresem pennámmal, hanem rettenetes bajvívó szabjámmal. Míg élek, harcolok az ottomán hóddal, vígan buríttatom hazám hamujával.